és utána szabad az út, és elvileg 2 diplomával rendelkezem, és elvileg oda is adják, úgyhogy izgalmas időszakon vagyunk túl, igen. Wow. Tök jó. Wow. Úgyhogy hát mindenképpen gratulálunk, ez egy hatalmas mérföldkő az életedben, bárhogyan is nézzük. Ja. Úgyhogy... Jó 5 év van mögöttünk ebből, úgyhogy várom a szabadulásomat. És adás előtt kérdeztelek, hogy 3. lesz-e. 3 a magyar igazság. Meglássuk, nem most. Ebbe biztosak lehetünk, nem most. Tekintve, hogy most már 18-19 évre járok iskolába, szerintem egy kicsit pihentetjük az ügyet. Kicsit elég volt. Szerintem ez érthető, de PHD nagyon kétlem, de majd meglássuk nyilván, hogy még mi lesz itt. Egyelőre most megyek Nagylánt játszani és dolgozni, úgyhogy ezt is megéltük. Szuper. Kedves nézőknek szeretném üzenni, vagy kérni azt, hogy ha bármi kifogásatok van a hanggal, azt most jelezitek, hogy hallgassatok örökké, ahogy ezt a házasság előtt szokták mondani. Én itt szépen bedugom magamnak a fülest, és elkezdem azért visszahallgatni, hogy minden oké-e, de mindenképpen jelezitek felénk azt, hogy milyen a hang, mert ez alapján tudjuk beállítani, és az, hogy ne úgy menjen le az adás, hogy a tegnapi adásból tanulunk. Itt majdnem egy népfelkelés volt itt a chatben, itt az adás elején. Szerencsére, igen, szerencsére elejét vettük, és végén elhalt az a népfelkelés, de szerencsére itt vagyunk már is. Na, de akkor, hát én úgy gondolom, hogy, ja igen, a rakétaindításról volt szó? Bocs, nem figyeltem. Ja nem, csak gondoltam akkor, hogy akkor így főleg ezt bemutatása már sokat szól, de valakinek lehet először, hogy akkor ez menjen el, és akkor jöhet az indítás. Indítsuk el akkor a nem indítást. Igen. Ugye az egész sztori onnan indult, hogy múlt hét szerdán pont így ilyenkor 8:30-re volt kiírva, hogy Falcon 9 indítás, ami önmagában már talán nem lenne akkora újdonság, csak gondoltuk, hogy amúgy pont ráértünk volna, és egy szárazföldi landolást kísérje meg a Falcon, hát akkor közvetítsük. Hát ezt sikerült mára, utána már mára áttenni, tehát egy héttel, és akkor most ilyen ma délután 4 vagy 5 körül láttam, hogy eltolták még egy nap, csak úgy gondoltuk még ugye múlt heti adás, vagy a múlt héti halasztás után, hogy hát akkor úgyis úgy most 7:30-től lenne most akkor egy adásunk, hát akkor amúgy is 8:30-kor indul a Falcon, hát akkor miért ne közvetítsük, és akkor legalább első alkalommal tudtunk volna Esztivel is egyet közvetíteni, de hát úgy tűnik, hogy ezt a sors másképp gondolta, és továbbra is várat magára, hogy közösen közvetítsünk legalább egy rakétintást, mert ugye ez már nem az első halasztás, amit így át kellett élnünk együtt, de reméljük az utolsó. Sajnos. Úgyhogy az a rossz hír, hogy igen, a rossz hír az, hogy ma nem lesz Falcon 9, a jó hír viszont, hogy holnap 2-nket fogtok már megint Szabival látni, és ha nem csúsztatják tovább az indítást, akkor holnap 20 órától itt leszünk, ugye? Vagy 20-10, nem is tudom hánytól, de a lényeg, hogy... Hát szerintem 20 órától itt leszünk, igen. Hát természetesen, hogyha Eszti ráérsz, és van kedved, akkor szeretettel várunk, de ezt így nem terjesztettük fel még adás előtt, úgyhogy ezt majd megbeszéljük, de mi ketten egészen biztosan itt leszünk. Minden oké? Igen. Csak időpontot néztem, hogy ez így mikor. Vagy még meglátjuk. Jól van. Rosszul vagyok, tudod. Az nekünk egy... Jönni kell. Váratlanul jött a kérdés, igen. Szóval igen, az biztos, hogy mi ketten itt leszünk Szabival, és akkor ezek szerint Eszti még kitalálja, hogy ráére, de a lényeg, hogy megkíséreljük holnap az indítás közvetítést, amennyiben a SpaceX is úgy akar, hogy végre Vandenbergből elinduljon a Falcon 9 rakettó. Igen. Jó, oké. És akkor mielőtt elkezdenénk természetesen az adást, ha tetszik, amit csinálunk, iratkozzatok fel a csatornára, nyomjatok egy lájkot, ha tetszik tényleg az adás is, vagy tényleg ez az egész kis mozgalmunk, és aki úgy gondolja, nyugodtan támogathat minket közösségi támogatási formákban, mindent megtaláltok a chatben, vagy pedig a webshopunkból vásároljatok bármit, bármi jó, a Space Junkie merch király. Na de akkor miért is ez az apropója ennek a mai adásnak? Ez leginkább, remélem, hogy nagyon sokan láttátok a Brian élete című filmet, amiben ugye fel vannak lázadva a rómaiak ellen, hogy mit adtak nekünk a rómaiak, és akkor már, amikor már tényleg elkezdenék utáni, akkor ugye jön, hogy a csatornázást, az utakat. Kb. 10 dolgot felsorolnak. Igen, és akkor jó, hát azon kívül mit adtak? Hát semmit! Na körülbelül itt vagyunk mi az űrutazással, hogy annyira ez
a mai napig ez egy olyan homály, én úgy gondolom a hétköznapi emberek életében, hogy van egy rakás olyan dolog, amit az űrkutatásnak köszönhetünk, és így szépen így leszivárgott a hétköznapjainkba, és Esztivel azt beszéltük meg, hogy egy kicsit beszélgessünk erről, mert ez egy marha jó kis téma, és a jövőben ezt az adást nyugodtan tudjátok ajánlani bárkinek, hogyha arról van szó, hogy jaj, minek költünk erre, hát nincsenek semmi értelme. Így van, Eszti? Nem-e? Hát ugye a föld lapos, szóval igen. Ugye, miért is mennénk bárhol? Köszönjük szépen a figyelmeteket, várunk vissza. Ezért vált az adás, elrakadtam a 2 diplomámat a föld lapos. Kész, be is fejeztük. Ennyi. Na jó. Jó, oké. Lássuk akkor, hogy tényleg, hogy mivel készültél, és isszuk a szavaidat. Na jó. Megint remek címet tudtam adni, hát igen, ugye senki nem tud úgy prezentációnak címet adni, mint én. A szarkazmus remélem érzékeljük, de hogy igazából tényleg erről fogunk beszélni, hogy lett az űrtechnológiának egy csomó fajtája mindennapi életünk része, és amúgy egy kicsit fogunk arról is beszélni, hogy szerintem egy csomóan azt hisszük, hogy az amúgy onnan jött, de nem onnan jött. Nyilván itt lesz egy-két olyan példa, ami például a fennmaradása a technológiának, például NASA kutatásoknak köszönhető, mert esetleg túl drága volt, amikor eleinte ki lett fejlesztve, meg egy csomó minden más érdekességről, ami szerintem tök meglepő, hiszen alapvetően olyan dolgokról fogunk beszélni, amik nagyon nem úgy vannak marketingelve, hogy az űrtechnológia, ami amúgy mindenféle meglepő szempontokból mindennapi életünk része. A nyugalom, nem halálunalmas előadásra kell számítani, tehát hogy nem patentszámokat és ilyen mindenféle dolgokat fogok itt felsorolni, hogy ez a 879. találmány jön ez, önök ami ilyesmit csinál, hanem tényleg arra próbálunk majd itt összpontosítani most, hogy mi az, ami tényleg a mindennapi életünk része. Nyilván ez változatos, hogy kinek mi, de hogy így alapvetően szinte biztos, hogy ezekkel már léptünk kapcsolatba mi is, ha még földön kívüliekkel, nem? Úgyhogy erről fogunk ma beszélni. És hát egy kicsit el is lőttük, hogy mi a második szlájdom, mert hogy tényleg erről van szó, hogy ugye az űrkutatás felesleges és a földi élettel kéne foglalkoznunk, és szerintem sajnos rengetegszer elhangzott kulcsmondat, hasonló ugye ilyen, hogy előbb a saját hátsó kertünkben rakjunk rendet, mielőtt máshova nézünk. Igazából arra kell rájönni, hogy azon keresztül, ahogy másnak tűnő dolgokkal is foglalkozunk, igazából a földi életünket is mindenféle szempontokból jobbá tudjuk tenni, ami egy tök jó dolog. Nyilván itt amúgy fogunk olyanokról is beszélni, ami így véletlenül derült ki, hogy másra is jó, de hát ha már feltaláltuk és jó, akkor miért ne használnánk? Úgyhogy igen. Ezt egy kicsit elszfordáztuk, de hogy így ez lenne a lényeg. Egy kis áttekintés, hogy miről fogunk beszélni. Ugye én nagyon imádom ezt a struktúrálást. Szerintem így lehet a legjobban talán ezeket megcsinálni. Alapvetően fogunk mondom először olyanokról beszélni, amit egy kicsit talán átfutok majd, amit szinte biztos, hogy már hallottunk róla, vagy egy kicsit olyan, hogy jó, hát nyilván, vagy tök logikus, vagy így mondom, hallottunk róla, de amúgy nincs így, abból is összeszedtem párat, ami én például sokszor hallottam másoktól is, és volt, amit még én is néha amikor először megtudtam, hogy nem az, akkor egy kicsit meglepődtem, hogy de tényleg, mert hogy annyira sokszor mondják. Utána fogunk az otthoni kényelemért kitalált űrtechnológiákról beszélni, tehát az, hogy a mi otthoni, ilyen háztartáson belüli életünknek a kényelmében ez hozzájárult hozzá. Aztán egy kicsit fogunk itt mindenféle egészségügyi szempontokból, tehát, hogy élelem és ilyesmi. Energiahatékonyság és fenntarthatóság. Itt egy kicsit lesz olyan, hogy hát nyilván Eszti, de majd mondom, beszélünk arról, hogy amúgy hogy alakult ki, tehát nem csak az, hogy felsorolom őket, de beszélünk is arról, hogy mi a különbség például azok között, hogy amire fel lett találva, vagy amire a NASA gondolkozott rajta, hogy értelme lenne, és hogy amúgy mi mire használjuk most már. Tehát ezek is fontosak, és az egészségügyben és egészségügy megőrzésében. Itt egy kicsit tudom összefolynak a témák, mondom, nem magyar szakos vagyok, vagy ilyesmi, úgyhogy a címekért majd lehet kommentbe vitatkozni, hogy mi lett volna jobb, és akkor majd nem lesz az, de most így ezek vannak. Valamint a háztartási eszközökben, tehát hogy milyen olyan mindennapi eszközöket használunk, ami a háztartáshoz köthető alapvetően, amiket amúgy NASA találmányok, és a legtöbbször majd meglátjuk, hogy amúgy nagyrészt az ilyen Apollo programok, Skylab és ilyesmi időszakára tehető a legtöbb ilyen. Nyilván ma is van még rengeteg tudomány, nem mondom, ma nem olyanokra próbálunk koncentrálni, ami ilyen talán kisebbnek tűnhető ötletek, amik nagyrészt most túlnyomásban vannak, hiszen már olyan térbe lépett úgymond az egész tudományos világ, ahol
kisebbnek tűnő lépéseket teszünk a fejlődés érdekében. Ugye nem ilyen nagy, nem tudom, gőzmozdony feltalálásoknál tartunk már, úgyhogy kicsit talán a múltba fogunk egy kicsit visszatekinteni ezekkel. Úgyhogy ne is nagyon húzzam az időnket, ami baromi egyértelmű, és szinte biztos, hogy mindenki, aki nézi ezt az adást, már hallott róla. Nyilván nem baj, ha nem. A műholdak. Nyilván. A műholdak által kapott, itt mondom, nem akartam felsorolni az összes olyan dolgot, hogy a navigáció, tehát a GPS, a GNSS amúgy meg az összes ilyen, de ugyanúgy az, hogy a műholdakat használjuk például természeti katasztrófa felügyelésre, megelőzésre, nem tudom én, a klímakutatásra, akkor használjuk a Google Maps-hez, hogy megnézzük, hogy néz ki a saját házunk, a Google Maps-en meg, hogy ki esett el, amikor ott elment a Google-es autó, de nyilván vannak olyanok is, hogy tűz, például rengeteg tüzet amúgy műholdakon keresztül próbálnak kitalálni, hogy merre fog terjedni, merre halad, hogy áll, hiszen annyira nem egyszerű esetleg csak így odasétálni, hogy akkor én megnézem, hogy ezen a területen hogy állnak a dolgok, meg nyilván ez nem is lenne annyira biztonságos, de gondolom ide még millió dolgot fel tudnánk mindannyian sorolni. Nyilvánvalóan ez az űrkutatáshoz köthető, ami amúgy tényleg nagyon erős része a mindennapi életünknek, de szerintem nem lepődünk meg, gondolom, remélem egyikünk se, hogy az űrkutatáshoz köthető, és nem azért találtuk föl alapvetően őket, mert azt akartuk nézni, hogy mondjuk a tüzek merre haladnak. Ugyanilyen az izolációs takaró, ugye ezt alapvetően hívják ilyen űrtakarónak is, nyilvánvalóan arra találták ki őket, hogy mindenféle műholdak és egyéb űreszközöknek a külső borítására és ilyesmire, de amúgy manapság például futóversenyeken egy nagyon maratonfutás végén én úgy tudom adnak ilyet, én életemben nem fogok futni, úgyhogy ettől nem kell félni, de elvileg sokan vannak, akik ezt élvezik, én nem értem, hogy miért, de nekik tök jó. Nyilván alapvetően az a lényege az egésznek, hogy a külső hő és az egyéb dolgokban tök jól tudja kontrollálni azért, amilyen anyagból van, de mondom, millió dologra használjuk, úgyhogy igen, ilyen nagyon stílusosan lehet benne kinézni, mármint, hogy ugye kinek mi a stílusos, de hogy nyilván ez is egy tök jó dolog. Meg hát hipotermiánál mondjuk, ha valaki mondjuk jeges tóba esik, akkor ugye ezzel tudják felmelegíteni, ugye ebbe bugyolálják be, és akkor így szerencsétlen vacok, de legalább túléli. Hát egy alapvetően jó dolog, igen. Hát most itt eljutottunk az oda, hogy amikor a jeges tóba is hipotermia. De hogy alapvetően ez egy pozitív találmány. És akkor amúgy a telefonkamera is. Ez úgy köthető az űrtechnológiához, hogy nyilván nem akartunk akkora kamerákat az űrbe cipelni és vinni és amúgy műholdakra rakni, mint ami alapvetően addig létezett, amíg a NASA úgy nem döntött, hogy ennél nekünk egy kicsit sokkal kisebb kéne. Alapvetően ez így köthető a mobiltelefonokhoz, tehát hogy ennek köszönhetjük, hogy ilyen redukált méretű és kicsi a kamerák most már ennyire nagy minőségben vannak fejlesztve. Nyilván manapság ehhez hozzátesz nagyon a használati szemszög is, tehát nyilván az, hogy az emberek szeretnének jobb telefonkamerákat és ilyesmi, de hogy alapvetően ez is amúgy az űrkutatáshoz köthető. Ebből a szempontból, hogy így a NASA közölte, hogy ennél kisebbnek kell lennie, mert ezt biztos nem fogjuk felcipelni. Ez egy ilyen dolog. Igen. Aztán... Hát minden gram számít tényleg. Drága mulatság, egy kilogramm feljuttatása. Bocsánat. Nagyon. Teljesen igazad van, ugye ez amúgy, hát igen, nem olcsó. Alapvetően amúgy, ha ezt így bárki nem tudná, ez egy nagyon fontos árösszeg bármilyen űrkutatási programnál, főleg rakétáknál, hogy mennyi a dollárérték per kilogramm a keringésig. Ez ugye attól függ, hogy éppen melyik pontig akarjuk eljutatni őket, de nyilván ez azért fontos, hiszen akik fizetnek, hogy valamit felszállítson nekik egy adott rakétacég, ezt így határozzák meg, hogy mennyibe fog nekik ez kerülni. Úgyhogy igen, minden az alapvetően a súlyról szól. Talán egy kicsit meglepő, de annyira mégse. Ugye a hallókészülékek, ez alapvetően több verzióját is próbálják kötni az űrkutatáshoz a hallókészülékeknek, az, hogy ugye ennyire picik, az, hogy tudom, alapvetően ez még az 1970-es években találták fel NASA mérnökök. Igazából azt a részét, ami ugye tényleg képes erre a kapcsolatra, hogy ugye lesznek egy beültetést ugye a agyvelő alá, na itt én azt ugye nem vagyok orvos, de is hogy alapvetően ugye a készülék ehhez csatlakozik kívülről, amikor ugye utána felhelyezik. Úgyhogy ez az alapvető, amit a hallókészülékek fajtái közül a legfontosabban szoktak említeni, és mondom, ez az 1970-es években igazából csak ilyen
csatlakozó eszközökön dolgozott alapvetően ekkor a NES, de rájöttek igen gyorsan, hogy ez hallókészülékekhez egy nagyon ideális dolog lehet, és nyilván ez egy nagyon fontos eszköz nagyon sokak számára, hiszen életet megváltoztató eszköz ebből a szempontból. Ugyanilyen amúgy a sportcipők. Itt ugye ezt így eléggé próbáltam csak így kategorizálni, hogy sportcipők, de alapvetően mind a sportcipők talpának a technológiáján mind volt Nike cipő, ami közvetlen űrkutatáshoz köthető, de alapvetően ugye a holdjáró bakancsoknak a anyag kialakítása és az, hogy milyen ilyen talp támogatás van, ugye ez alapvetően a betét része a sportcipőknek, az, ami még az Apollo programhoz köthető. Nincsen meg, hogy pontosan ez mikortól, de ilyen 63 és 72 közötti időszakra lehet helyezni, amiatt, hogy az Apollo program éppen miben hol tartott. Nyilván ez is nagyon fontos dolog, tehát hogy ez nyilván belefűzhető amúgy az ortopédiai dolgokba is, hiszen nem csak a sportcipők ideális belső kialakítására vezethető az vissza, hanem nyilván ugye mindenféle ortopédiai problémák kezelésére is, és nyilván jól kinéző cipők is vannak. Úgyhogy ez is egy tök jó dolog, de nyilván ez is egy olyan dolog, amit igen sokan tudni szoktak. Közben nézem, hogyha bármi nagyon összezavarót mondanék, de mindenképpen jelezzük. Egyébként nyugodtan kérdezzetek majd, ez egy ilyen nagyon, nem mint hogyha az eddigiek nem ilyen nagyon relaxációs jellegű beszélgetések lettek volna, de nincsen feszített tempó, egészen nyugodtan tegyétek fel a kérdést, és hogyha releváns, akkor mindenképpen be fogjuk emelni, és közben szeretném megköszönni Tamási Endrének az 5 csatorna támogatás felajánlást. Tényleg nagyon szépen köszönjük, Endre. És akkor a következő slide-ra. Annyi, hogyha hozzánk szól a kérdés, akkor a Kukat Space Junkie-t mindenképp alkalmazzátok, létszi, mert így egyrészt tudjuk, hogy nekünk szól, másrészt még ki is emeli a drága YouTube chat, hogy akkor biztosan lássuk. Igen, igen, ugye most nem rakétaépítős élőt tolunk, ami 3 óra, és megállás nélkül levegőt se veszek. Érdemes visszanézni, ugye? Sarokban. Igen, ez a hosszúkás tárgy, igen. A vízidisznós rakéta. Igen, hát ilyenkor amúgy nem tűnik annyira rakétának, de esküszöm az nem én találtam ki ezt a beállítást, hanem én így odaraktam, de úgy döntött, hogy azonnal eldől. Ugye a padlószőnyeg az nem a legstabilabb tartása egy rakétának. Nem azt mondom, hogy nem kaptam szívrohamot, amikor ez így teli erőből neki hajítódott a falnak, de azóta nem mozdult el. Neked is majd még meglátjuk, mi lesz a stream-en. Az SN9 is... Az SN9 is elborultam, hogy a hangárban annól, szóval ha a SpaceX megcsinálhatta, akkor te is szerintem ennyi belefér. Igen, nekem ez kevésbé fáj szerintem, mint nekik fáj, de hát ugye kinek mi? Ja. Szóval, milyen azok találmányok szoktak? Amúgy ez egy tök jó, nem is én találtam ki ezt a 3-at, hanem alapvetően nagyon jó cikket olvastam, hogy egy asztronautát interjúoltak meg, hogy mi az, amit a legtöbbször kérdeznek tőle, ami amúgy nem az. Itt a legutolsó nyilván majd összeveszhetünk, de majd megmagyarázom, hogy miért maradt itt ez a űrtól dolog is a listában. Alapvetően a tépőzárra nagyon sokszor azt szokták mondani, és azt is hiszik az emberek. Én évekig terjesztettem ezt a tévhitet, úgyhogy én is ilyen rossz szalló ember vagyok, hogy azt hittem, hogy a tépőzár. Nyilván ez azért van, mivel a nemzetközi űrállomáson millió méternyi tépőzár található meg. Nyilván ez egy nagyon ideális eszköz, ugye a gravitáció mindenféle problémákat nem okozó környezetében valójában. Az a lényeg, hogy mindent oda lehet rakni, amit akarsz. És ugye ez egy egyszerű dolog. Nyilván amúgy a tépőzár... Ott is marad, igen. Igen, ott is marad, ugye ez egy elég ideges. Amúgy alapvetően ezt nem sokszor tudják, de a tépőzár az 1940-es években egy svájci mérnök, George de Mestral találmánya volt, és hát igazából csak egyszerűbb cipőkötési témát próbált megoldani. Nyilván utána azért is lett alapvetően olyan népszerű, és azért hiszik nagyon sokan, hogy űrtalálmány, hiszen a NASA kezdte el nagyon túltolni ennek a használatát, valamint ugye manapság nagyon sok ember hétköznapi életébe is változást hozza a tépőzár, hiszen nem mindenki tudja esetleg a cipőfűzőt használni, úgyhogy ez egy nagyon ideális termék, de nem űrtalálmány ebből a szempontból. Szintén ide köthető a teflon, amit ugye nyilván most itt a serpenyő van, de alapvetően csak a teflon anyagról beszélünk, tehát én nem azt szeretném mondani, hogy bárki azt hiszi, hogy a teflon serpenyőt a NASA találta ki, bár ugye semmi is lehetetlen. De ugye a teflon anyag az egy olyan dolog, amit a NASA imádott mindig is használni, ugye mindenféle hőpajzsokban,
őrruhában, tárolóhelyekben, igazából csak rengeteg helyszínen, ugye szintén a hőreakciós képességei miatt, de amúgy 1938-ban találták fel, amikor még a NASA azt se tudta, hogy NASA, úgyhogy nem kell félni ebből a szempontból, hogy ez űrtalálmány nem. És mondom, ne veszünk össze velem. Nyilván a zéró gravitációstól, amit a legtöbbször amúgy űrtolnak hívunk, az nyilván az űrhöz köthető egy szintig, de. És ez nagyon fontos, hogy nyilván a NASA ezt a TOL találmányt használta fel az Apollo 7 misszión, és amúgy utána is nem egyszer, de alapvetően az 1960-as években, ami igen, ugyanaz az időszak, de csak egy Paul Fisher nevű úriember találta fel, és ő ekkor még, vagy legalábbis ekkor nem dolgozott a NASA-nál, tehát nem direkt űrtalálmány ebből a szempontból, hanem csak úgy gondolta, hogy ez egy olyan probléma lehet, amire később megoldást szeretnénk találni. Úgyhogy űrtalálmány, de nem az. Igazából ezt így tudnám megfogalmazni, de szerintem ez is így érdekes, ha más nem fun fact mindenkinek, hogy amúgy nem úgy volt az, hogy a NASA esetleg elkezdett volna gondolkozni azon, hanem ők ezt később megtalálták, hogy ez működik, tök jó lesz, akkor használjuk ezt. És igen, az Apollo 7 misszió volt az első, amikor ezt bevetették, tehát itt a képen, ha nagyon cseresen nézünk, ott látható az úriember, hogy írogat. Igen. Nehéz volt ilyen képet találni, de megtaláltuk. Két dolog, egészen biztosan ellenségeket szereztél magadnak. Ez a chatben nincs, de biztos készülj fel rá, hogy életedet fenyegető e-maileket fogsz kapni. Másrészt meg én is először űrtrollnak olvastam, hogy egy páran a chatben írják. Ja, hát igen. Az űrtroll, NASA találmány? Ne! Mi? Nem csak, hogy lapos a föld, de űrtrollok? Nem. Vannak. Nem. Igen. Amúgy egy pillanatra, csak mit szóltok hozzá, vagy mi a véleményetek? Ugye nagyon sokan írják, hogy ugye az űrceruza, hát a ceruza, amit az oroszok egyszerűen csak használtak az űrben, a szovjetek pontosabban, az azért, tehát gondolom nem termel annyi mennyiségű grafitot, ahogy írsz vele, de azért az azért problémát okozhat egy kis űrhajóban a légkeringetető rendszer. Gondolom a szűrők kiszűrték, de megint csak, megint nem az élet és mi az a háború és békét írták meg odafent, nem tudom hány oldalban, ceruzával, de azért az biztos, hogy valamilyen szintű problémát is okozhat. Én azt tudom mondani, hogy az alapvető probléma, főleg amit még ekkor nagyon figyelembe kellett venni, így a 60-as évek, Apollo misszió eleje és ilyesmi, hogy nagyon féltek attól, hogy bármi baj lesz. Tehát hogy nyilván manapság se kicsit izgulnak, amikor embereket küldünk az űrbe, hogy jó szórakozást, hiszen nyilván alapvetően eléggé, és főleg akkor még nagyon limitált volt afelett a kontrollunk, hogyha bármi félremegy, annak a következményeivel valójában bármit is csináljunk, azon kívül, hogy és ez nyilván egy nagyon ijesztő dolog volt. Hozzá, hogy bocsánat, csak nem túl jól indult hogy az Apollo program enyhén szóval, tehát bőven voltok aggodalmaskodni utána bármi kis apróságon is. És nyilván itt ugye abba kell belegondolni, hogy nyilván a ceruza az működik, ez egy tök jó dolog, és tényleg nem arról van szó, hogy 600 oldalas mementókat írtak volna, hogy akkor most erről szól a dolog, de alapvetően nem csak a grafit, hanem ugye az, hogy a ceruzát hegyezni kell, és hogyha még nem is hegyező, akkor max még ugye késsel lehet, hogy valami éles dologgal nekiállni. Ez mind ugye veszélyes abból a szempontból, hogy valamilyen vágóeszköz, amit nyilván nem szeretünk. A dolgok, amiket tudunk bármivel vágni az űrállomáson, az nem egy jó dolog. Tehát, hogy maradjunk a vajazókésnél, és nyilván nem egy teljes steakkészlet szettet viszünk fel oda, hiszen nyilván a dolgok megsérülnek, ott rengeteg, bár mindenki látott már valószínűleg képet a jelenlegi nemzetközi űrállomás kinézetéről is, rengeteg eszköz van mindenhol. Pont azért, mivel az a lényege, hogy egy olyan lakkörnyezet, ami valójában nem lakkörnyezetnek van alapvetően kitalálva, hanem egy munkakörnyezetnek, meg ugye az ottani élet fenntartására. És én úgy vélem, hogy ezek mind az éles dolgoktól való félelem, és az, hogy ugye tényleg az egy nagyon, tehát ugye ceruza mindenki valószínűleg hegyezett már, nagyon remélem. Tehát, hogy én nem tudom elképzelni, hogy nem, de amúgy a ceruza hegyezés nyilván ugye lehegyezi azokat a részeket, amiket már nem használunk a fából, és ez nyilván egy nagyon törékeny dolog. Tehát, hogyha bárki próbált már összeszedni utána, ha csak asztalra hegyezett, az úgy
hamvaira, és szerintem ez a másik, hogy nyilván ez, hogy nagyon nehezen tudták volna kontrollálni azt, hogy ez az egész hol megy. Úgyhogy ezért volt így a toll egy preferáltabb opció. Erre a szovjetok meg azt mondták, hogy fogjátok meg a sörünket egy pillanatra. Valószínűleg megoldották, nem tudom, ezt a részét nem ismerem annyira az űrtörténelemnek, de ők nem igazán csináltak. Nem volt semmi különösebb probléma belőle. Én itt próbáltam azt elmagyarázni, hogy igazából valós félelmek állhattak mögötte, és nyilván pont ezért, mivel most már mind tudjuk, hogy ezt amúgy már előtte feltalálták, igazából NASA-nak teljesen az volt az opciója, hogy akkor miért ne használnánk. Nyilván nem egy toll, ekkor se volt egy ilyen tollnak amúgy $1 millió összegértéke, vagy bármi ilyesmi, úgyhogy nyilván nem az volt, hogy az IKEA-ba elmentek és elhoztak egy 10-es ceruzát, hanem megkérték ezt a Paul Fisher úri embert, hogy adjon már pár tollat. Ő megadott. Végül is megoldották, igen. Jó. Jó, beszéljünk egy kicsit az otthoni kényelmünkről, és így a mindennapi életünkről, mármint, hogy nem azt szeretném elmondani, hogy nem tudom, én az otthoni kényelmemért mit teszek, bár látható ugye, hogy itt a matrac, de hogy nyilván nem erről fogunk beszélni, de hogy alapvetően milyen olyan űrtalálmányok vannak, ami teljesen a mindennapi életünk része, sőt, szerintem ez szinte mind a 3 olyan, amit így karnyújtáson belül én is használok, és így a szobában is jelen van. Úgyhogy ezekről fogunk beszélni, ezek ilyen átmeneti szlájdok talán. Memóriahabos matrac, ez szintén egy olyan dolog, amit én azt mondanám, hogy nagyon sokan tudnak róla, és mondom, mindjárt beszélünk is arról, hogy ez miért lett kitalálva. Azt csak nem kell meghagyaráznom, hogy mire használjuk mi a memóriahabos matracot. Matracnak. Igen. Karcelló szemüveglencsék. A legtöbb embernek szerintem most már legtöbben, nyilván biztos létezik még olyan opció, hogy nem karcelló szemüveglencsét vásárolunk esetleg, de nyilván ez egy nagyon ideális dolog, tekintve, hogy ennek az egésznek az volt a lényege, hogy nem akartuk, vagy legalábbis ez olyan technológiához köthető űrkutatásban, aminek szintén ez volt a lényege, hogy nem akartuk, hogy mindenféle karcok, meg hogy ne ilyen műanyag hatása legyen igazából az üvegnek, abból a szempontból, hogy nyilván ha teljesen össze van valami karcolva, tudjuk, hogy nem nagyon lehet rajta átlátni. Ezt talán amúgy olcsóbb napszemüvegeknél igen sokan tapasztalhatják, hogy amikor ez elkezd karcosodni, akkor ezt a témát el kell engedni. Igen, és akkor a LED dekorfények, én is közszeretettel kedvelek ilyeneket. Itt nagyon fontos említeni, hogy mi ezt dekorfényekként használjuk a legtöbbször, vagy legalábbis lámpaként, tehát, hogy világításnak. Legtöbbször nem valami más szeretnénk vele elérni, de ha átmegyünk a következő szlájdra, szerintem meg fogunk lepődni, hogy például ezt mire találtuk ki. A Memoria Hub az a NASA-hoz köthető, nem direktbe talán űrkutatáshoz, de amúgy űrkutatáshoz, hogy nyilván ugye mindannyian tudjuk, vagy legalábbis valószínűleg tudjuk, hogy a NASA eleinte vadászpilótákat kért fel mindenféle űrprogramok végrehajtására, hiszen a körülmények is akkor még elég olyanok voltak, hogy mint tudjuk, milyen az a remek hatalmas pörgető, én bármennyit fizetnek, abban nem fogok belülni, de hogy nyilván ugye a vadászpilótáknak a kiképzésének része az, hogy ilyeneket kibírjanak, tudják kezelni, ugye ez a mindenféle G-variációk, tehát hogy a gravitációs erőnek a változásai miatt ők ugye ezt jól tudták kezelni, és pont az ilyen tesztek során kezdtek el Memoria Hubbal dolgozni, hiszen amúgy a Memoria Hubnak az egész lényege az, hogy mivel ilyen alaktartó egy ideig, ezért a nyomást, vagy legalábbis a vadászpilótáknak a biztonságban tartását jobban tudta kezelni. Igazából arról van szó, hogy a körülöttük lévő fülkéket, üléseket kezdték el Memoria Hub technológiával kiépíteni abból a szempontból, hogy kényelmesebben, vagy legalábbis ideálisabban tudjanak, és jobban igazából itt végig inkább biztonságban tudjanak ilyen teszteket végrehajtani. Nyilván manapság mi pedig matracokba rakjuk, legalábbis kétlem, hogy bárki azért arra használja a Memoria Hubot, hogy vadászpilótának tettesse magát otthon. Bárha igen, tök jó, nem ítélkezünk, de hogy valószínűleg a legtöbb embernek otthon párna matrac és ilyesmiben található meg. Én a LED-fényekkel mindig nagyon jót mosolyogok, vagy legalábbis nagyon jót mosolyogtam, meg amúgy még most is, amikor először megtudtam, hogy a NASA azért kezdett el LED-fényekkel dolgozni, mert azt hitte, hogy ennek valami remek biológiai hatása lesz az életünkre, és hogyha az egész nemzetközi űrállomás
vagy legalábbis az űrállomás, az LED-fénnyel lesz kivilágítva, akkor az valami nagyon jó biológiai hatással fog rendelkezni az űrhajósok számára. Ez nem? Nyilván... Ez urbánus legenda? Tehát, hogy ugye vannak olyan LED eszközök, amiket használunk. Ugye a LED-fény az igen. Én most nem akarok itt mindenféle gymbrókkal összeveszni, vagy ilyesmi, hogy biztos van-e, vagy nincs hatása. Alapvetően a NASA is eljött, hogy nem erre szeretné használni, tehát, hogy nincsen, nem tudom, ilyen gamer szivárványos LED kivágítás a nemzetközi űrállomáson, gondolom, hogy senkit nem lep meg, de alapvetően amúgy használunk különböző fényeket, például ugye a nemzetközi űrállomáson most már próbálunk növényeket és egyéb tápanyagokat életben tartani, és ilyesmi organizmusokat. Ott ugye használunk különböző fényeket, mint ahogy a Földön is például a mindenféle zöld házakban mennek, ugye ezek a piros, meg lila, meg mindenféle. Nyilván ezeknek más okai vannak, de alapvetően azt hitték, hogy ennek valami nagyon jó eredménye lesz, hogy LED-fények. Igazából energiatakarékosságban ez egy tök jó dolog lett a mindennapi életünkben, meg nyilván főleg manapság szerintem imádják az emberek a LED-fényeket ilyen dekorációs elemként használni. Igazából inkább erre futott fel ennek az ipara, mint bármi másra. Azért én ennek utána olvastam egy picit, és összevetve a hagyományos, hogy mondják ezt, amikor valamilyen gázt hevítesz, ugye ez a régi, ahogy igen, meg ahogy a régi bármilyen villanykörte működött, ahhoz képest a LED azért ez egy teljesen semleges, valóban egy sokkal szebb fényű valami volt, mint mondjuk ezek a régi sárgás fényű, vagy tényleg halogén lámpák, és hogy azért valamilyen szinten biztos, hogy volt valami oka, tehát itt most nem a diszkó LED fényekre kell gondolni, hanem igen, nagyon... Itt... Meg nyilván ugye arról is volt szó, hogy szintén nem szeretünk ez egy biztonságosabb eszköz, mint a tradicionális fényforrások, amiket a legtöbbször használtunk, tehát nyilván nem fogunk nekiállni tüzet rakni, de most nem csak erre gondolok, de ez egy biztonságos módszerelet. Itt én próbáltam mondom arra fókuszálni, hogy alapvetően azt hitték, hogy ez nem csak ez lesz, hanem még valami sokkal több. Van amúgy azt hiszem ledes fényterápia és ilyesmi. Aha. Kicsit többet akartak belőle, mint most már használják. Szerintem így ez a legdiplomatikusabb, amiben maradni tudunk. De ami a legfontosabb, hogy az energia felhasználás az töredéke. Igen, az ugye teljesen, tehát hogy érdemes amúgy LED-fényeket venni. Igen, tehát ha valahol azért a nemzetközi űrállomáson, azért mondjuk ez marhára nem mindegy. Igen. Hogy mennyit fogyaszt. Ja. Teljesen. Oké. Na, karcelló üveg. Ugye erről beszéltünk, hogy nagy részt szemüvegekben alkalmazzuk. Nyilván ez amúgy telefonkijelző és ilyesmi. Az egy másfajta üveg alapvetően nyilván, de hogy most így nyilván tudjuk, mire használunk a karcelló üveget. Apollo program szintén ahhoz köthető, hogy próbáltak nyilván olyan sisakokat tervezni mindenféle űrsétához, hogy eleve csak az űrbejutáshoz az Apollo alatt, hogy ne kezdjen el ott mindenféle hatások miatt karcolódni. Itt ugye az is egy nagyon fontos rész, hogy akkor még nagyon nem tudtuk, hogy milyen például a Holdon vagy az űrben lenni, vagy bármi ilyesmi, meg nyilván az, hogyha bármi, ami még véletlenül, de esetleg elmozog a kapszulában, vagy bármit, tehát hogyha megüti az arcokat, akkor ne az legyen, hogy utána sokkal kevesebb szögben, vagy nem olyan ideálisan látnak ki azon az üvegen, mint amúgy is. Nyilván ez teljes mértékben a mindennapi életünk része lett. Aki szemüveges, valószínűleg van otthon karcelló üveg, meg amúgy is. Tehát, hogy most már ugye tényleg az elektronikai termékeken át minden másra szeretünk karcelló üveget használni, hiszen tök jó, hogy nem karcolódik úgy, mint amúgy régebben az ilyen alkalmazások, de mondom, ez is alapvetően az Apollo programnak köszönhető. Ott kezdték el kidolgozni, ez alapján utána. A legtöbbször amúgy úgy kell ezeket elképzelni, hogy a NASA kidolgozta, egy cég nagyon meggazdagodott belőle, mert ők rájöttek, hogy ez milyen jó, hogy ezt kitalálták, és akkor utána ugye jobban elterjedt a mindennapi életünkben is. Ezt gondolom, ez valamilyen szinten exponenciálisan fog növedni, vagy valamilyen szintű boostot fog kapni, mert ez, tehát amilyen kihívásnak van kitéve majd a hold felszínén, az a hold regolith azért nagyon komoly dolgokat művelt az Apollo küldetések. Ugye ez is... Igen.
Meg az, hogy eleve hosszabb távú küldetések lesznek jóval, tehát már 3 nap alatt is, hogy már teljesen máshogy néztek ki a szkafanderek, pedig azok csak pár órás űrséták voltak, úgyhogy itt tényleg az időállóság az nagyon számottevő tényező lesz majd. Igen. Bár lehet, hogy azt inkább elektrostatikusan oldják meg. Bocsánat. Nem, teljesen, én is csak egyetérteni tudok igazából, meg talán az is tök jó ebben, hogy ilyen régebbi dolgokat nézünk, hogy tényleg még rengeteg potenciál van ezeknek a továbbfejlesztésében, tehát hogy nyilván nehéz megmondani azt, hogy mi lesz a 40 év múlva innen az új Memoria Hub, és nyilván amúgy ezért is nehéz talán olyan dolgokról beszélni, ami most ne ez a találmány, és majd a mindennapi életünk része lesz, mert nem tudjuk még. Mi ugye az idő, amíg elterjed, idő, amíg az életünk része lesz, kell lenni egy olyan cégnek, startupnak, aki úgy gondolja, hogy ebben még van potenciál azon kívül, hogy űrkutatás, de tényleg ugye ez is benne van, hogy a NASA állandóan, meg nem csak a NASA, most már ugye szerencsére nem csak a NASA, így alapvetően például, hogyha az USA-t nézzük, dolgozik ilyeneknek a még tovább fejlesztésén. Ugye az új űrruhákat már alapvetően nem is csak a NASA, hanem például a Raytheon dolgozik rajta, meg az Axion, meg mit tudom én, úgyhogy nyilván itt most már a verseny miatt is még tovább fognak ezek fejlődni, és emiatt valószínűleg a mindennapi életünkben is még tovább fog fejlődni, ez nyilván idő. Tehát, hogy itt ugye az a legfontosabb talán belátni, hogy akkor egy ilyenfajta karcelőveg előállítása, vagy Memoria Hub előállítása nagyon drága volt még, és az idő, amíg ugye olyan megfizethető előgyártás vagy gyártási folyamatot tudnak rá kitalálni, ami ugye megéri, hogy a mindennapi életünk része legyen, tehát hogy ne arról legyen szó, hogy nyilván ismerők például a matricok, de hogy ne az legyen, hogy ilyen csillagászati ára legyen, hogy ilyen megfelelő szóval éljek. Ide vág. Ja, és akkor egészségügyi szempontok az egészségvédelemért. Mondom, itt már kezdenek előjönni azok a problémák, hogy nagyon próbáltam ilyen kategóriákra szedni őket. Életünk minden részében megtalálhatóak ezek. Úgyhogy, ha nézzük is őket, ugye az első az a láthatatlan fogszabályzó. Szerintem talán amúgy pont egy olyan dolog, ami az elmúlt talán 10 évben lett sokkal népszerűbb, mint előtte. Tehát én abban biztos vagyok, hogy amikor nekem fogszabályzom volt ilyen 12 évesen, akkor ez még ilyen teljes urban legend volt, hogy lehet ilyet is. De nyilván most már például ilyen szolgáltatások is vannak, hogy elküldik otthonra, és akkor megcsinálni magadnak ezt a gipszlenyomatot, és akkor utána elküldik, meg mindenféle ilyenek vannak. De hogy nyilván ez egy nagyon életünk részévé vált dolog. Ugye itt szintén az infravörös hőmérők, ezt szerintem próbáltam is olyan képet hozni rá, amivel szerintem azonnal nyilvánvaló, hogy mikor használtunk és kezdtünk el ebből rengeteget használni. Ugye ez a korona időszakában az infravörös hőmérőknek a piaca az nagyon fölment, és nyilván ez amúgy is így van, tehát hogy azért orvosi környezetben igen ritka már az, hogy így az ember hónalját próbálják megközelíteni, hanem nyilván próbálnak egyrészt, hogy pontosabb méréseket csinálni ezekkel az infravörös hőmérőkkel, meg amúgy is most már csak része a mindennapi életünknek, valamint a füstérzékelők, nem csak ugye a füstérzékelőkre gondolok itt majd konkrétan amúgy az ilyen állítható és modernebb füstérzékelőkre fogunk konkrétan összpontosítani, de valószínűleg, ami embereknek most már otthon van füstérzékelő, az nagyon nagy részben az ilyen formájában az űrkutatásnak köszönhető. Húha, micsoda bekezdéseket tudok itt néha írni. Szóval, igen, azért néha én is tudom, mit szeretnék felolvasni. Jó sok az info, de nem baj. Ugye a láthatatlan fogszabályzó az úgy köthető a NASA-hoz, hogy ez a hő hatására aktivált fogszabályzó az egyik, és ennek az 5 vezete, amiből ki lett alakítva. Ez itt még nem is, itt ebben az első bekezdésben úgy alapvetően nem a láthatatlanra gondolok, csak az ilyen fogszabályzókra, amiket hő által tudunk alakítani, és egy olyan formát adni neki, ami utána annyira megszilárdul, hogy ugye állandóan használható, és a fogak egyengetésére alkalmas. Ugye ezt az 5 vezetett űrhajók bevonatásra találták ki, ugye ezenek az egyik, és minden más űrkutatásnak az egyik legnagyobb kívása nyilván a hőkezelés. Nagyon nagy hőváltozásokon mennek át minden igazából, ami az űrbe kimegy, úgyhogy nyilván ez egy olyan dolog, ami rengeteget próbálnak dolgozni, és alapvetően mondom, 5 vezetként akarták alkalmazni. Az átláthatósága, tehát hogy nyilván ez a nagyon esztétikai formája a fogszabályzásnak, hogy úgymond átlátszó, amúgy szerintem nem az, de hogy így nyilván nagyon kell már nézni az ember fogát, hogy észrevehető legyen.
ezek a felnőtt és esztétikus fogszabályzók használatában szintén a NASA által lett kifejezve, eredetileg katonai célokra szerették volna, és rakéták elrejtésére. Na most mindenkinek adok egy pillanatot, hogy végig gondolja, hogy ez így nyilván valójában ez a szempont nem működött. Tehát, hogy ez így nincs is fogunk, de hogy... A rakétáknak foga, igen. De hogy nyilván az alapvető cél az egy ilyen kutatás volt, amikor úgymond véletlenül találtak egy ilyen ötvezetett anyagot, és mondom mindkét ilyen szempont, amiből végül a mai láthatatlan fogszabályzók létrejöttek, tehát ez a hőaktivált anyag, valamint ezek a átlátható ötvezetei ennek, ez mind űrkutatáshoz, vagy legalábbis NASA kutatáshoz köthető. Úgyhogy minden tininek szólunk. Nekik megint az űrkutatásnak köszönhetitek, hogy nem vagytok szanaszét szekálva 15 évesen a fogszabályzó miatt. Azon. Ez már egy államvilág. Ezt tudtam volna annó. Na mindegy. Erről Hollywoodban nagyon sok film készült, ilyen komédiás filmek, ugye? Amiben szegény gyerek ennyire fiatalon szanaszított szekálva azért, mert ő vasfoga van. Ja, kerítéses, meg nem tudom. Tényleg ez egy fontos dolog. Meg nyilván szerintem tök jó, hogy ez is olyan mindennapi életünk része lett, ami tényleg talán még kézzelfogható is, hogy most arra lett ennyire populáris. Tehát, nem szerintem azért 10 évvel ezelőtt a legtöbben még talán nem is nagyon hallottak még ilyenről, de az biztos volt, hogy a legtöbben nem tudták volna megfizetni, vagy legalábbis nem volt annyira népszerű, mint most már az. Ez is egy tök jó dolog. Csak egy komment írja Szürke, hogy hűre lágyuló műanyagot sportban is használják, hogy jobban az egyénre formálódjon, például sípcsontvédők. Köszönjük. Ezek is. Ugye mindenféle ilyen, igazából tényleg ez a lényege, hogy ez egy olyan anyagot találtak fel, ami könnyen egyénre szabható. Tehát nyilván a fogszabályzás legnagyobb ára az abból jön, hogy ez nem egy olyan dolog, amit le tudunk gyártani 5 embernek, vagy egyáltalán 2-nek is, és ugyanúgy működ, ezt mindenkire teljesen rá kell szabni. Úgyhogy nyilván tök logikus, hogy a sportban is alkalmazzuk. Abszolút. Ja, infravörös hőmérők, alapvetően amúgy nyilván arról volt szó, hogy hőmérés, de itt egy igen nagyot fogunk lépni, csillagok hőmérsékletét igen nagy szeretettel szeretjük mérni. Ez alapvetően ahhoz az űrkutatási szemponthoz köthető, hogy az életfolyamatokat és az, hogy ebben hol tartanak, azt a csillagok hőmérsékletéhez igen könnyen tudjuk kötni, vagy legalábbis próbáljuk. És a NASA miatt kezdett el dolgozni, hiszen az nem nagyon működik, hogy a csillagnak a hónalját akarjuk megközelíteni, nyilván. Úgyhogy az infravörös technológia és az, hogy az infravörös skálán keresztüli hőmérsékletmérést, azt a NASA próbálta minden jobbra fejleszteni. Ezt az ötletet kihasználva, mint hogy az előbb is említettem, egy vállalat kifejlesztette az infravörös érzékelőt, beépítették egy fülhőmérőbe, és ezt arra használjuk most már, hogy mennyi energiát sugároz a dobhártya a hallójáratba. Ugye ez volt az elsők, amikor még ez a földhöz tartott, és csipegős. Nyilván ezt most már ugye a homlokunknál is alkalmazzuk, és amúgy kifejezetten távol, meg amúgy vannak ajtók most már, meg kamerák, meg minden ilyesmit erre használunk. Mind ugyanarra a logikára épül, amit még a NASA próbált minél tovább fejleszteni, hogy a csillagok hőmérsékletét mérjük. Úgyhogy ez is szerintem tök nagyon érdekes. Cool. Tök jó. Mezony. És akkor a füstérzékelő az, hogy nyilván tehát, hogy a NASA-nak kellett valami, ami a téves por miatti riasztályosokat megakadályozza. A régi füstérzékelőkkel ez volt az első számú probléma, hogy ott nyilván a port nagyon keverte azzal, hogy ez most füste. Tehát nyilván ott még ugye arról volt szó, hogy azt méri, hogy mennyire koszos a körülötte lévő levegő. Nyilván manapság mi se szeretjük, ha olyan füstriasztunk valami mindentől is beindul, főleg én és egyéb alacsony embertársaim ezt nem kedveljük, mert mi aztán ugrálhatunk, azt nem lehet kikapcsolni. Tapasztalatban mondom. Érdemes olyan lakótársakat keresni, akik életükben már főztek. Vagy magasak. Igen. Igen. Valami jó egyensúlyt kell kitalálni. Vagy ennek tetszőleges kombinációja, igen. Igen. Csak hogy tisztába tegyük azért, tehát a füst is szálló kis apró, nem molekulák, hanem kis, hogy hívják ezt, tehát az égés terméknek. Égés termék. Igen, de azok kis darabok. Vagy melléktermék. Tehát, ja. Hát teljesen. Ez amúgy még a Skylab során, reméljük, már hallottunk róla, hogy nem csak ISS volt, vagy nemzetközi relemes, de volt Skylabünk.
Ha még lett nemzetközi űrállomásunk. És más űrállomási laboratóriumaiban is, ugye akkor még igencsak az volt így az ötlet, hogy majd lesz egy csomó, és akkor ilyesmi. Nyilván manapság inkább már nem manapság, nagy rész csak a nemzetközi űrállomás van. Ezt így 1970-ben és körül fejlesztettek ki egy új érzékenységi technológiát, amit használni lehetett a műanyag állítható, ez a tényleg manapság legtöbbször kapható boltokban megtalálható füstérzékelőt. Ez egy tök jó dolog volt, és a Skylab programhoz köthető alapvetően, úgyhogy örüljünk, hogy amennyire lehet most már minimalizáltuk hát igazából a téves riasztásokat, talán így lehet a legjobban megfogalmazni ezt. Nyilván a NASA se akarta, hogy szegény űrhajósai állandóan azt higgyék, hogy tűz van, vagy gond, vagy bármi. Nyilván a por alapvetően elkerülhetetlen. Igen, közben megírták a szót, amit kerestem, koromrészecskék. Igen, köszönjük szépen, hogy másnak egy kicsit szélesebb lexikális tudása, mint nekem. Köszönjük szépen. Lehet, ha nem vagy adásban, akkor eszedbe jut rögtön, de hát ez már csak ilyen. Ez ilyen, igen. Ja, köszönjük szépen. Én manapság szoktam már azt mondani, hogy ugye otthon éltem, 19 évet utána szereztem 2 diplomát csak angolul, tehát hogy én már se angolul, se magyarul nem beszélek, én ilyen bilingual vagyok, tehát hogy nem 2, hanem bi, tehát hogy néha lövésem sincs, mi folyik, és az agyam az így közli, hogy nem tudom. Szeretném én is ezt a magyarázatot adni, de valószínűleg a mínusz 1 diploma és azok se olyan magas szintűek, valószínű magyarázat rá, úgyhogy, de ez már az én problémám. Nem, majd mi írunk 600 oldalas mementót, és akkor a lexikai tudásunk egy kicsit szélesedik. Igen. De amúgy visszatérve, valószínűleg a kínai űrállomáson is használják ezeket, meg hát ugye ott voltak a szovjet űrállomások, ugye a Mir és a Szajut sorozatok, tehát biztos, hogy ezeken is óriási probléma, és amit nagyon nem szeretnek az űrállomásokon, az a tűz. Mert hogy egy alattomos egy dolog. Ez nem jó buli. Nem, mert hogy sokan úgy képzeljük el, hogy a tűz pontosan úgy ég, mint itt a Földön 1 G gravitáció mellett, és marhára nem. Egyrészt nem úgy felfelé, mert teljesen más a dinamikája, másrészt pedig szinte láthatatlan, és ezért alattomos, tehát úgy megégeted magad, hogy nem is látod a lángot. Úgyhogy ez, ha van valami, amire nagyon-nagyon kifejezett figyelmet fordítanak az űrállomásokon, akkor az a tűz. Igen. Bezony. Bár a tüzet szerintem a Földön is próbáljuk elkerülni, de kinek mi, ugye? Legtöbbször nem jó, az biztos. Irányítható, vagy nem ott, ahol nem kell, mondjuk így. Igen. Kis bónusz, nekem nem volt valójában így hát hogy is mondjam, nem éreztem azt, hogy ezt a normál listába bevenném, de amúgy nyilván a fagyasztva szárított élelmiszerek, amire így raktam is egy képet, ugye ez konkrétan bármilyen ilyen szinte űrkutatáshoz köthető múzeumban, úgy például bármelyik NASA múzeumban elmegyünk. Ilyet biztosan lehet venni az ajándékboltban, mert ugye ajándékbolt az kell. Ugye ez a mindenféle űrhajós étel. Nyilvánvalóan ez arról szól, hogy nem akartunk konzerveket szállítani, és nyilván mindig az volt a célunk, hogy egy olyan élelemtárolási módszert próbáljunk kitalálni a NASA, ami életálló. Hold stabil, ugye ezt így szokták még hívni, tehát hogy nyilván nagyon sokáig eláll, és minél könnyebb, tehát hogyha már vásároltunk, és azért nem tudom azt mondani, hogy talán annyira minden nap éltük vissza, lehet venni, ugye ilyen mindenféle fagyasztva szárított gyümölcsöket, és ilyesmiket, ugye a legtöbbször szerintem ez a legtöbbet minden nap életünkben megjelenő formája, és nyilván ilyen nagyon könnyű. A NASA-nak mindig az volt a cél, hogy ezt így le, és akkor utána úgymond csak vízzel, ugye életre lehet kelteni ezeket az élelmiszereket. Ugye szintén a tűz elkerüléséhez is köthető, nyilván nem akarták azt, ami amúgy minden videójátékban megjelenik, ami űrhez köthető, hogy nekiállnak ott főzögetni. Jobb az, ha ők csak vizet hozzáadnak, meg kevergetik és ilyesmi. Nyilván ez nem minden élelmiszerre igaz, ezt szintén el szeretném mondani, de alapvetően ez a fagyasztva szárított élelmiszer hosszú távú eltartása, tehát hogy nem ilyen mindenféle anyagokkal, hanem az, hogy úgy hosszabbítsuk meg a szavatosságát, ez nagyon, nagyon is direktben az űrkutatáshoz köthető. Mondom, én erre nem mondanám azt, hogy talán annyira mindennapi életünk része, ez a lehet mindennapi életünk része kategóriába tenném talán. Amit a Mirelit szekcióban lehet vásárolni, zöldségek, gyümölcsök, húsok, azokat nem így fagyasztják, gondolom. Nem.
Nem, az szerintem csak fagyasztóba hajítják. Az csak simán fagyasztott. Igen, ez talán inkább az ilyen magvak szekcióban, és a mindenféle, hát nem tudom, szedegetni való nasi szekció környékén lehet megtalálni ezeket, és mondom, szerintem ez már inkább egy ilyen újféle élelmiszer talán, úgyhogy erre nem mondanám talán azt úgy direktbe, hogy minden nap életünk része. Valószínűleg az lesz, tehát hogy szerintem biztos jelenleg is vannak olyanok itt, akik már rengetegszer próbálták, vagy legalábbis egyszer-kétszer. Szerintem finom, nem egy nagy kaland. A jégkrém? Mindig inkább epret venni. A jégkrém az én nem tudom ki az, aki úgy gondolna a jégkrémre, hogy ez milyen jó lenne, ha egy ilyen porállaga lenne. És így, mint a homok. Jói. Én nem kóstoltam, én csak véleményt hallottam, hogy a bánat bűn rossz. Tehát, hogy az ellenségednek katasztrófa, tehát, hogy én nem értem. Lehet ott normális dolog. Szerintem az olyan dolog, hogy egyet érdemes venni, és akkor megosztani, mindenki kipróbálja. Ilyen egyszeri életélménynek. Alapvetően, aki ezt kedveli, legalábbis tényleg a fagyi, és ha nem az ilyen gyümölcsökről beszélünk, akkor hát ők biztos szerettek a homokozóban is nasízni. Nekem ez kimaradt a gyerekkoromból is, úgy tudom, úgyhogy hát ugye igen, ízlések és pofonok szó szerint, ahogy ezt mondani szokás. Igen. A Family Frostból ne vegyetek ilyet, bár ha nem tudom, hogy Budapesten például nem is nagyon van már Family Frost, de vidéken még szinte van. Itt még talán én szoktam hallani, igen. 5 éve volt még Budapesten is, abba biztos vagyok. Tehát, hogy a zene az szerintem mindenkinek megvan. De persze. Nem én sem. Ide kapcsolódóan Szürke írja, hogy ma már alkalmazzák a nedvesség megvonást a fagyasztás előtt, hogy ne károsodjon annyira az étel szerkezete és íze se. Ez tök érdekes. Hát. A sütés-főzésre visszatérve csak, hogy ez viszont nagyon érdekes, hogy a nemzetközi űrállomáson még mikró sincs, ami viszont a kínai űrállomáson már van. És ez egy tök érdekes dolog, hogy tehát valószínűleg látszik, hogy nem ugyanabból a tőből fakad a két űrállomás, tehát azért kicsit modernebb. Hát egy pár évtized van közöttük. Igen. Én ezt akartam mondani, meg ami még fontos, hogy azért most már a nemzetközi űrállomásnál nem próbálnak akkora újításokat befejezni nyilván. Tehát, hogy itt azért már ne felejtsük el azt, hogy pár éven belül elvileg nyugdíjba szeretnénk vonultatni. Úgyhogy nyilván majd az új űrállomásokon már rengeteg új dolog is megjelenhet, amire rájöttünk, hogy nem kell tőle félni, vagy már tudjuk olyan biztonságosan alkalmazni, hogy nem kell tőle félni. Kínai űrállomáson most már nagyot megy az acskós rámen, ugye? Gondolom, nem tudom, de valami ilyesmire tudnék elképzelni. Továbbá Szelényi Gábor írja, hogy humanitárius segélyezésben használunk liofilezett élelmiszert, nehezen hozzáférhető katasztrófa helyszíneken. Liofilizált, igen, ez volt. Csak nem akartam beleszólni. Nem, mert utána írja liofilizált az a szó. Igen. Jó, oké. Megint a lexikánkkal lesz itt gond. Aki úgy gondolja, a kommentben mindenképpen írja meg a korrekciókat. Jó, oké. Menjünk tovább? Igen, Gögyök, persze, hogy szerintem rám vársz, persze. Mondjad nyugodtan. Hát, de tényleg. Energiahatékonyság és fenntarthatóság. Szerintem ez lesz az egyik olyan kategória, ahol egy kicsit itt jól van ezt hát nyilván, úgyhogy próbáltam egy kicsit arra koncentrálni, hogy ez miért fontos, amit itt az elején is mondtam, hogy nem mindig arról van csak szó, hogy a NASA esetleg alkalmaz valamit elsőként, hanem tényleg annak is, hogy egy olyan technológiát megfizethetővé tesz. És ez megfizethető itt nyilván nagyon nagy különbségekről beszélünk, tehát hogy nem mindegy az, hogy valami $1000 vagy $1 millió. Ide köthető nyilván a napenergiai rendszerek, napelemek. Nem nagyon van más energiaforrás az űrben, tehát, hogy majd mindjárt beszélünk is arról, hogy amúgy konnektort is nehéz találni az űrben, nem egy sűrűn előforduló forrás, úgyhogy nyilván a napenergia egy olyan dolog, amit szerintem a legtöbben nem fognak meglepődni, hogy ez amúgy űr dologba hozható, de szerintem ez is egy olyan dolog, ami egyre jobban a mindennapi életünk része, tehát, hogy szintén talán egy 10 évvel ezelőtt sokkal kevesebb napenergiai rendszer volt így háztartásokban alapvetően megtalálható, mint most. Most már azért eléggé sokan ugye a saját házuk tetejére is ilyet raknak, meg nyilván millió más dologra is most már ezt használjuk.
Ugyanígy az UV álló ruházat. Ez talán megint egy kicsit olyan, hogy nem mindenkinek a mindennapi életének a része, de alapvetően sport, túraruházat és egyéb ilyenekhez is nagyon fontos volt az UV ruházat, meg majd egy picit azt hiszem itt fogunk arról beszélni, hogy amúgy ez mindenféle betegségi programokban is milyen változást hozott. Oké. Igen, nem sokat árulok el azzal, hogy a NASA kutatói nem találták, tehát ezzel sokat mondok, nem a NASA kutatói találták fel a napelemcellát. Ez az, amit a legelején mondtam, hogy nem minden úgy köthető talán űrkutatáshoz, hogy ők voltak az elsők, de szerintem ami itt nagyon fontos elmondani, hogy az intézmény segített életben tartani. Tehát, hogy amikor először feltalálták a napelemcellákat, vagy akik kitalálták, akármennyire nem direktben NASA kutatók voltak, ők voltak azok, akik megfogták ezt az energiaforrás rendszert, vagy energiafenntarthatóságot, vagy bárminek is szeretnénk hívni, és annyi ideig úgymond idézőjelben püfölték, hogy az egy megmaradt találmány legyen a mindennapi életünkben. Tehát hogy azért azt nem szabad elfelejteni, hogy naponta millió új találmány van, de nem minden lesz megmaradt. Tehát, hogy nem minden lesz úgy az életünk része, vagy bárminek a része, hogy ezt valójában fennmaradjon, és itt főleg a napenergia rendszereknél nagyon nagy részben az áráról van szó. Tehát egy az, hogy így is még rengeteget csökkentek a napelemcellák árai az elmúlt pár évben, minél többen gyártják, minél jobban elérhető, minél többen használják ki, ilyesmi. Egyre több cég van, aki ezzel foglalkozik, de nyilván itt a lényeg az, hogy nem ők találták föl, de ők azok, akikhez nagyon erősen köthető ez a technológia, hiszen ők fogták meg a kezét és tették olyanná, ami megmaradt technológia, és nyilván rengeteget javítottak rajta azóta is. Tehát azért a napelemek százaléka, hogy mennyire valójában egy darab napelem mennyire hatékony, az nem keveset javult az elmúlt pár évben. Ez amúgy még mindig egy nagyon nagy tudományos probléma, hogy hogyan lesz ebből olyan százalék arány, ami még többen bánnak megérni, vagy még hatékonyabb lenne. Ennek rengeteg szempontja van. Érdekes kutatási téma, ha bárkit érdekel. Igen, csak... És akkor az UV-jelző? Igen? Csak picit beleszakítva a mondandódba. Eleve milyen furcsa azt abba belegondolni, hogy az egyrészt az Apollo érában még semmilyen napelem nem volt, és ezért ma már tehát nem készül olyan űreszköz, amin nincsen napelem tábla pár, általában pár. A Psyche küldetés nemrég indult el, de sorolhatnánk. A tel is tele vannak olyan eszközök, Európa Clipper is azt hiszem ilyen lesz, a Psyche-hoz hasonló. Szóval azért tel is tele van. És csak hogy jól példázza, igen, jól kiemelte valaki, hogy itt van a Melkasamon, ugye a nemzetközi űrállomás, azóta már megkapta az IROSA napelem kiegészítőket, ami önmagukban, tehát kisebb és kevesebb és több energiát termel, mint a régi 4 pár napelem táblapár. Tehát ebből látszik, hogy ennyi idő alatt ekkorát fejlődött az egész. Még úgy is, hogy ugye sokkal kisebb a mérete a többihez képest. Szóval zseniális. Pontosan mondom, itt tényleg talán az előadásnak az is egy fontos rész tényleg, hogy nem csak, hogy a mindennapi életünk része lesz, de hogy ezek állandó fejlődésen mennek át. Nyilván mondom, már nem csak az űrkutatási cégek vagy intézményeknek köszönhetően, hiszen azt mindannyian tudjuk, hogy minél nagyobb a kereset valamire, annál több pénzösszeget fektetnek bele a javításába is. Reméljük, ez ugye nem mindenre igaz a mai világban, hiszen most már nagyon ilyen használati társadalmunk van, és mindenből már szinte mindig újat veszünk, de alapvetően ugye rengeteg cég dolgozik is ezen, de tényleg nagyon sokat köszönhetünk az űrkutatásnak, és azok, hogy ezek fennmaradnak, és a mindennapi életünk részévé válhatnak egyáltalán. Akkor az UV-álló ruházat, ennek egy számomra is meglepő története volt, hogy ugye 1968 körül kezdték el kutatni az olyan hűvösen tartó szolgáló ruházatot, tehát hogy itt még csak nem is arról beszélünk talán, hogy űrséta vagy bármi ilyesmi, hanem csak olyan űrruhákat próbáltak kitalálni, ami mellett hűvösen tudnak maradni. Ez amúgy a hűtőmellérek kifejlesztéséhez vezetett. Ez ugye nem az UV-álló ruházat, de hogy így gondoltam, hogy ha már ruhákról beszélünk, ezt is megemlítem. Viszont ezt én sem tudtam, de hőszabályozási rendellenességgel küzdő betegek, és igen,
igen, hősokkal, ez a saját írásomat nem tudom összerakni néha, de hogy a hősokkal járó munkákban dolgozók számára is kifejlesztették. Igen, ugye a kézírásán borzasztó. De hogy alapvetően szerintem ez is nagyon érdekes, hogy itt a ruházat kapcsán, mondom, most tudom, hogy ez az első bekezdés nem az UV-álló ruházat, de hogy ide nagyon jól be tudod kapcsolódni, hogy ez például egy olyan dolog volt, amit még nagyon régen, ugye az Apollo ruhák miatt 1968-ban kezdett el kidolgozni a NASA, de egy NASA-nál lévő vezető pozícióban található hölgy volt az, aki kórházakkal együtt kezdett el dolgozni, hogy egyéb betegségekkel küzdő és hősokkal járó munkahelyzetekben is tudjanak ezzel segíteni. Tehát, hogy ez egy olyan technológiára való példa, amit nem csak, hogy feltaláltan ezzel is alkalmazott, de hogy ők már egyáltalán nem használják, viszont továbbra is együtt dolgoznak esetleg kórházakkal, és más ilyen intézményekkel együtt, vagy legalábbis segítették őket abban, hogy elkezdjenek ők is ilyeneken dolgozni, és egy csomó ember mindennapi életén javítani. Nyilván ez legtöbbször nem olyan, ami mindannyiunknak a mindennapi életében része, viszont az UV-álló, tehát az ultraibolya sugarak elleni védelemre kifejlesztett anyagok, amit eleinte nyilván több réteg vastaganyagot használt a NASA azért, hogy ettől védjék az űrhajósaikat, vagy bárki mást. Később viszont egy újabb generációs hűtőmellények, amik a napérzéskényesen szenvedő gyermekek számára is feltalálták, ami mondom, ez már egyáltalán nem köthető ahhoz, hogy a NASA magának tette volna, de ugyanúgy az UV-sugarak elleni védelemben is a napérzékenyeknek és valamint mondom atlétikai, tehát hogy túrázós termékekben már igen sűrűn megtalálható. Oké. Nézzük a következőt. Ha akarja az igazságot, így van. Egészségügy és egészségmegőrzés. Itt a harmadik kategória az direkt került ide, mert úgy gondoltam, hogy humoros lenne az egészségmegőrzés, mert annak pont a szöges ellentéte, de amúgy ahhoz köthető, csak a nem egészségmegőrzéshez. Szerintem mehetünk is tovább. Ja, nem itt ugye fogunk beszélni a mesterséges végtagokról, ami szerintem kis gondolkozás után igen gyorsan belátható, hogy nyilván köthető a NASA-hoz, de manapság már egy olyan dolog, ami alapvetően nem az űrkutatáshoz köthető. Tehát nyilván az űrkutatásban is rengeteg robotikai eszközt próbálunk kiépíteni, meg mindenféle ilyesmi, de hogy amúgy a Boston Dynamics nemrég jelentette be a második generációs humánrobotát. Nagyon érdemes megnézni azt a videót. Erre majd térjünk egy picit vissza, ezt elmondtad. Szerintem már rémisztő, de nyilván nagyon menő, hogy itt tartunk. Nagyon meglepő szokott emberek számára lenni, hogy a csecsemő táplálék kiegészítő, vagy baba táplálék kiegészítő, az alapvetően űrkutatás, és ez ilyen teljes hatalmas véletlen árán terült ki, hogy ezen tudnának javítani. Valamint azért mondtam, hogy a gyorsételmi ételek. Nekem ez az egyik kedvenc ilyen példám, amit felszoktam hozni, ha emberek kérdezik, hogy miért jó az űrkutatás, mert szerintem nem gondolnánk, hogy a gyorséttermi fejlődés, ami hát érdekes úgy gondolni rá, hogy fejlődés, de nyilván ennek is van egy technológiai fejlődése, az szintén köthető az űrkutatáshoz. Igen. Először, mikor ezt beleraktad ebbe a listába, akkor én is néztem, hogy junk food, really? aztán természetesen van ennek egy magyarázata, úgyhogy mindenki várja ki ezt még mielőtt... Figyeljetek szorgosan. Igen. Már megint a ellenséges hadak ellenem megindulnak. Tartjuk a frontot. Alapvetően a mesterséges végtagok, mondom, kis gondolkodás után űrverseny során a NASA-nak szüksége volt olyan módszerre, hogy távolról tudjon irányítani járműveket, valamint ugye a robottechnikai újítások is hamarosan, tehát ugye a Canadarm szerintem egy nagyon ikonikus elem, és valószínűleg mindannyian tudjuk, hogy mi az, és nyilván egy robotikai eszköz. Ez olyan utat indította a mesterséges végtagok technológiái felé, ami miatt megindult ebben egy hatalmas fejlődés, ugye olyan végtaghiányosok, vagy bármi ilyesmivel rendelkező személyek számára, hogy ez számukra is segítséget okozott a mindennapokban. Nyilván itt már nem arról van szó, hogy alapvetően a NASA dolgozna ilyeneken. Egy részén igen, tehát hogy mondom például ugye az új űrhajós válogató programja a Európai űrügynökségnek ugye végtaghiányos asztronautákat is választottak, és őket is szeretnénk űrbe küldeni. Nyilván azért, mivel szeretnénk egy olyan jövőképet formálni az űrben vagy űrkutatásban, ami mindenki számára elérhető, hiszen miért is ne lenne az.
és alapvetően viszont ennek ugye az kezdeti kialakulása ez nagyon erősen köthető a NASA kutatásaihoz. Szintén megint azért, mert ők fogtak egy technológiát, kidolgoztak, és utána már könnyebb volt tőlük átvenni, vagy az ő útmutatásokon keresztül tovább javítani ezeket a dolgokat. Tehát ennek a robotikai oldala az, ami bekap, mert azért a végtagokkal, teljesen. Tehát nagyon morbid képeket lehet látni 100 évvel ezelőttről, hogy igen. Mivel próbálták. Igen, nagyon... Itt most nem azt próbálom eladni, hogy a kalóz és a fa darabok, meg nem tudom én mi, az a űrkutatáshoz köthető, mert nyilván nem. De hogy ennek egy nagyon erős robotikai vonala is az, hogy ezek technológiailag is fejlettebbek legyenek, az nagyon nagy részben köthető az űrversenyhez. Aztán a csecsemő táplálék kiegészítők, ezt most nekem is meg kellett jegyezni, de hogy az omega-3 zsírsavaknak a természetes forrásának a meglelés. Az, ami korábban tényleg főként az anyatájban volt jelen, az nagyon fontos szerepet játszik ugye az újszülött fejlődésben, és ez nagyon nagy lépést tett abban, hogy a csecsemő táplálék kiegészítők is ugye ezt a nagyon eszenciális dolgot vissza tudják adni, amit esetleg anyatáján keresztül egy újszülöttnek éppen nem tudunk megadni. Viszont ez alapvetően csak úgy történt, hogy a Mars missziók élettámogatási rendszerein dolgoztak, tehát, hogy ugye szeretnénk a Marsra jutni, majd emberrel is, és a többi nyilván ez egy olyan dolog, amin állandóan dolgoznak űrkutatásban, és véletlenül találtak egy természetes forrását omega-3 zsírsavaknak, tehát ez teljesen úgy nézett ki, hogy próbálták kitalálni nyilván mindenféle biológiai, kémiai kutatásokon, és ezen keresztül egyszer csak találtak egy természetes forrását omega-3 zsírsavaknak, ami mondom eddig a pontig nem találtunk soha, hanem mindig csak azt hittük, hogy közvetlen anyatájból találhatunk meg, úgyhogy ez is például nagyon, nagyon jó része, ami szintén olyan dolog, hogy az még nagyon a jövőben van, hogy csecsemőket mi az űrbe szeretnénk, vagy a Marsra és ilyesmi, de hogy nyilván ez viszont már például ebből a szempontból a mindennapi életünknek nagyon erős része, nagyon sokaknak, viszont például a NASA-nál ezzel alapvetően amúgy még nem foglalkoznak annyira erősen. Anyukák azért, hogyha vannak itt a chatben, írjátok már meg, hogy ezzel a BB tápszerrel mégis mi a szituáció, mert azért, ha belegondolunk, ennek nagyon kicsit, mint a junk foodnak, tehát ennek is van egy ilyen negatív híre, reputációja, hogy nem feltétlenül. Lehet, hogy ennek egy bizonyos válfaja, vagy régen a tápszerek nem igazán váltottak be a hozzáfűzött reményeket, hogy volt valami káros hatása, vagy egyszerűen nem váltotta ki megfelelően az anyatej hiányát, vagy sokan inkább csak arra hagyatkoztak ahelyett, hogy tehát megfelelő anyatejjel táplálták volna a gyerekeket. Nem tudom, írjátok meg, hogy ezzel, mert én bennem van valami ilyen, hogy a baby tápszernek van egy ilyen negatív visszacsatolása, és hogy ebből mennyi igaz, vagy én, mint tapasztalt szülő, hát szerintem akármi is van, biztos, hogy az utóbbi évtizedekben ez is mint minden annyira változhatott. Tehát eleve az előállításuk, gondolom, szóval így biztos, hogy más a hozzáállás, vagy nem tudom, hogy nem vagyok anya, úgyhogy... Én szerintem ebben pont egyikünk se szakértő, de hát amit én ebben talán a legjobban látok, az az, hogy ha tényleg csak erre a részére foglalkozunk, hogy ez a omega-3 zsírsavak, erre rengeteg kutatás van, hogy nagyon fontos az újszülött fejlődésben is, nagyon erős segítés. Nyilván ezzel már tudunk valamit adni, amit esetleg amúgy nem tudnánk, hogyha ugye anyatejhez nincs hozzáférés. Úgyhogy szerintem talán az opció biztos igaz, hogy ez is jobb, mint az, hogy egyáltalán nem adnánk meg a csecsemőnek. Az, hogy a többi része, amiből készülnek ezek, arról én is tudok nagyon nyilatkozni. Nem tudom, meglepő módon még nem foglalkoztam csecsemő életben tartással, úgyhogy még nekem sem mindennapi élet része. Jött 2 kommentum, és még akkor ezzel kapcsolatban Dózsa Dávid írja, hogy mindkét gyerkőcünk tápszeres, és minden oké, nem betegesebbek, mint az anyatejes társaik, mint ahogy a legenda tartja. Viszont ezzel ellentétben, szöges ellentétben MEP formát 14 írja, hogy lol, az anyatejet semmi nem váltja ki szerintem. Igen, két megközelítés. Ez valószínűleg egy olyan dolog lehet, közben
Kati is írja, hogy a mi fiunk anyatej plusz tápszer, és szinte soha nem volt beteg, sőt. Ez gondolom, ez egy olyan dolog, hogy inkább nekem akkor gyanús az, hogy régebben lehetett ezzel probléma, amikor még azért nem volt annyira szofisztikált, és nem volt benne annyira akkora tudomány, vagy tudás mondjuk mögötte, és valószínűleg akkor azért félre-félre mentek dolgok. Ez egy kicsit, én úgy tudom értelmezni, én agráriumban diplomáztam, és valószínűleg az is, hogy most valamit a földben termesztesz, és akkor az sokan arra esküsznek, vagy pedig az, hogy egy növény képes-e úgy egészségesen felnőni, hogy köze sincsen soha a táptalajhoz, és ettől függetlenül megkap mindent, ami a fejlődéséhez szükséges. Tehát én úgy gondolom, azért eljut oda mondjuk a mezőgazdaság is, meg az orvostudomány is, hogy ezt már replikálni tudják az anyatejet, és mondjuk az agráriumban, hogy a föld hiányát. Tehát gondolom, hogy valami ilyesmi lehet a tudomány háttere. Igen, szerintem tényleg az egésznek a kulcsa, hogy ez is már egy haladás abban, hogy ki tudjuk egészíteni esetleg az anyatejet, ha nem is teljesen kicserélni. És ugye nyilván ez legtöbbször nem is akkor szokott alkalmazva lenni, mert kicserélni akarnánk, hanem mert kell valami alternatíva. Úgyhogy ha más nem, szerintem ebből a szempontból nyilván nagyon pozitív ennek a fejlődése, és az, hogy egyáltalán már létezik ilyen. És Gulyás Attila írja, hogy a baby tápszer viszont terefutás után is isteni. Én futni nem fogok, úgyhogy... Ha te mondod, na akkor... már megint a futás. Igen. Ebi Matyók írja, hogy kiváltható az anyatej, pedagógus diplomám van. Oké. Igen. És hidroponika, hát igen, van ennek nagyon sokféle. Igen, van ennek nagyon sokféle háttere, vagy módozata. Igen. Nem, kispomokin. Gyors ételmi ételeket nem kedveltük, hogy ott hagytuk őket? Jaj! Bocsánat. Ez a semmi gond. Tudat alatt kukáztam. Ajjajjaj. Gyors ételmi ételek, mondom, nekem ez az egyik kedvenc fun fact-em, mert szerintem nagyon, nagyon érdekes, meg fun. Nyilván itt a fun fact lényege. Az, hogy alapvetően a NASA elkezdte a Taco Bell, ami nem biztos, hogy mindenki számára ismer, de ez egy ilyen, mexikói gyorsétterem, de mexikóinak hívni ilyen szerintem szó szerinti bűn. Azt kell róla tudni, hogy olyan olcsó, hogy még a Meki is meglepődik, hogy miért ilyen olcsó, és amúgy finom. Én ezt tagadás nélkül mondhatom. Arról is nevezetes, hogy sokan nem bírják megemészteni. Nekem ez a problémám nem volt. De hogy amúgy ez egy gyors étterem, ami látsz, és ennek a tortilláit kezdte elhasználni űrmissziókhoz, ami ugye ez a wrap alapanyag, tehát ez a jó kis lap, kegyér dolog. Ugye a tortilla, valószínűleg mindenki ismeri, és én itt hülyét csinálok magamra, hogy próbálom magyarázni, de hogy ezt kell elképzelni. Ugyanis, amit a ceruzák kapcsán is beszéltünk, hogy ez a mindenfelé hulló anyagok, ez egy probléma, igen. És a kenyér az túlságosan morzsált volna, úgyhogy tortillákból csináltak szendvicseket és ilyesmit. Majd a NASA úgy gondolta, hogy ez így nem fog működni, mert hogy a Taco Bellnek a tortillái az nem volt elég ideig eltartható, úgyhogy saját űrtortillát kezdett el gyártani. Tehát, hogy ezt tényleg úgy képzeljék el, hogy a NASA a 90-es évek előtt egy időszakban úgy döntött, hogy akkor ő mostantól neki el tortillagyártónak beállni, és saját tortillákat gyártottak. Szerintem nagyon menő lehet azoknak az önéletrajza, amiben így szerepel, hogy így NASA tortilla előállító, vagy nem tudom. Űrtortilla gyártó. Igen. Fejlesztő. Viszont a Taco Bell meg úgy gondolta, hogy hát akkor kifejleszti ő, ha a NASA most így próbálkozik. Úgyhogy a 90-es években olyan tortillákat kezdtek készíteni, amik már 9 hónapig eltarthatóak voltak. Ez azóta még annál sokkal hosszabb is, tehát hogy jelenleg például itt kint megvehető tortillák nagy része azért jó pár hónapot kibírnak, nem 9-et legtöbbször, de azért 2-3 a kukorica, teljesen kukorica alapúaknak úgy igen, stabilan vásárolható. Viszont a Taco Bell ezt kifejlesztette, és utána a NASA inkább ezeket kezdte használni, mert úgy voltak vele, hogy már megint, mint az űrtól kapcsán, és hogyha már valaki kitalálta, mi miért szenvedjünk tovább, úgymond. Úgyhogy igen. És ez egy ideig nagyon amúgy nevezetes is volt egy kicsit így Taco Bell marketing szempontból. Ugye ez nagyon sok gyorséttelmi, meg kóla és egyéb láncok imádták ugye ott a 90-es években, hogy volt-e űrben, vagy van-e felküldve a termékük.
Úgyhogy amúgy található olyan fotó, most ezt én nem helyeztem be, hogy így a názás ilyen dísztányér, a NASA logóval, meg minden így a Taco Bell tortillák valami siralmasan kinézve, de hogy ilyen fotókat is amúgy lehet találni az interneten. Meg régen még orosz rakétákon is volt például a Pepsi logó, erre kifejezetten emlékszem, talán Szojuzon, vagy nem tudom, de emlékszem, hogy még oroszok is a nagy amerikai ellenfélként még akkor használták a különböző márkákat, úgyhogy érdekes, hogy ez így kikopott, de ez egy nagyon jó dolog. Nem akarunk látni logókat rakétákon. Nem, tényleg ezek nem reklámról. Nem reklám célból. Meg még ha csak logó. Tehát valószínű, hogy nem állt volna meg, hanem mindenféle képek és nem. Vagy emberek ott kacsintva, tudod, megyünk az űrbe, vagy ilyen nagyon gics parádé. Na hát mindegy. Azért, vannak dolgok, amik a mai napig megmaradtak, tehát ugye ezt ne felejtsük el, hogy például a Snoopy űrbeküldés az ugye egy mai napig egy tradíció. Ha bárki találja olyan sisakos űrsnupit, ami nem a műanyag űrsisak, könyörgöm szóljon, mert én jó pár éve vadászom, hogy ne azonnal eltörjön igazából a rajta lévő műanyag, de ugye ezek a Zero G indikátor kisnupik, meg ugye a Snoopy eléggé sok ideig volt felhúzva erre a marketing dolog, hogy Snoopy és barátai ugye járnak az űrbe rendszeresen a NASA-val, úgyhogy ezért vannak ezeknek ilyen aranyos megoldásai. Szerintem az még ízlésesebb a művel, és amúgy például gyermekeknek kis aranyos dolog, hogy ilyen is van, de az biztos, hogy jó, hogy nem marketing felületként használjuk a nemzetközi űrállomást. Igen. És akkor ne is gondoljunk bele, hogyha mondjuk egy rakétagyártó céget, mondjuk a Hugh Hefner támogatott volna, tehát csak a fantáziánk szab határt, hogy milyen csúnyaságokat lehetett volna ott művelni, pláne egy rakétával. Az űrhefner. Na de igen, jó, akkor evezzünk tovább az űrtechnológiák háztartási eszközökben részre. Milyen lemek kis képeket találtam itt, hát komolyan mondom. Na, itt 3 dologról fogunk megint beszélni, és szerintem itt nincs plusz egy, igen. A porfogók, és itt nem véletlenül van idézőjelben, ez egy nem igazán lefordítható dolog, de itt a Dustbusterről beszélünk konkrétan. Azért hívtam porfogóknak, mert alapvetően én úgy tudom, hogy jelenleg az otthon is vásárolható ilyen vezeték nélküli kis porszívókat porfogónak hívjuk, és nem porszívónak, de mondom, lehet ellenem csatát indítani a kommentekben. Mindenkinek igaza van. Előre mondom. Csak nekem nincs. Ezen kívül alapvetően a vezeték nélküli eszközök, tehát hogy itt eleve próbáltam mindenkit boldogát tenni, hogyha megvan, hogy melyik márka a kedvenc, tehát hogy most Kercher vagy a Lidlbe megyünk a Parksidert, vagy valami. Mindenkinek mondom, megint igaza van, hogy melyik a legjobb, de hogy alapvetően az ilyen vezeték nélküli háztartási eszközökre kell gondolni, tehát hogy a vezeték nélküli fúró és annak mindenféle variánsa az ide köthető, és a víztisztító rendszerek is. Mondom, talán a víztisztító rendszerekkel nem mondok olyan nagy dolgot, és igen, itt majd lehet nevetni, mert olyan képet raktam be, ami amúgy, ha minden igaz, nem olyan víztisztító rendszer, mint amiről mi beszélünk, mert ez a klasszik filteres, de víztisztító rendszer, van hozzá esztétikai eszközünk, úgyhogy örüljünk neki. Ja, igen, veszem az adást. Igen, most már kezdek belejönni lassan a szünetek nekem igen, így az utolsó előtti szlájdra ezt is megoldjuk. Adás végére meg leszünk. Szóval a Black & Deckernek hát volt az Apollo korszakban egy ilyen együttműködése a NASA-val, tehát ilyenek is voltak, hogy ugye a Black & Decker rengeteg ilyen háztartási eszközt gyárt, és már akkor is igen hevesen gyártott, és az akkumulátorral működő eszközök létrehozása érdekében ekkor még. Nyilván, mint az előbb is mondtam, tehát, hogy nem azért konnektort, aki talál nekem az űrben, az minden tiszteletem, nem egy sűrűn előforduló dolog, tehát, hogy nem sok található belőle. Így nyilván olyan fejlesztések is kellettek, ami akár bármilyen szempontú, tehát hogy ezek ugyanúgy megtalálhatóak most már olyan vezeték nélkül eszközökben, ami orvosi vagy ipari, vagy ezek a kisebb kézi eszközök, és a Dustbuster
vagy nevein elismerődött porszívó, az teljes mértékben emiatt alakult ki, tehát ugye Black & Decker az együtt dolgozott a NASA-val, és utána maguk is elkezdték árulni ezt a Dustbuster-t. Mondom, én porfogónak neveztem el, de így hát ez egy olyan dolog. Morzsa porszívónak, vagy morzsa, ja, ez mondom, mindenki jobban tudja, mint én tudom. Maradjunk ennyiben. Mint külföldre szakadt hazánk lánya. Én még életemben nem hallottam, hogy morzsa porció, de biztos. Aha, hát mindegy. Aha, én simán. Tehát az űrben nincs morzsa, most beszéltük, hogy kerüljük. Ja. Úgyhogy kenyér nincs, nem trollkodom itt tovább, ha már űrtrollok már voltak, de hogy ezt a Dustbuster vezeték nélküli porszívót emiatt kezdték el árulni, és ez a mai napig amúgy igencsak ismert így Dustbuster néven. Ugye ez néha elő szokott fordulni, hogy egyes termékeket főleg talán angol nyelvkörnyezetben az alapján szinte már sűrűbben hívnak, ami egy márkához vagy termékhez köthető, mint ami az alapvető neve lenne, de szerintem Magyarországon is előfordulnak ilyen dolgok. Hát a Jeep. Néha vannak olyan dolgok, amik nagyon... Tehát a Jeep nálunk az a terepjáró. Tehát az nem igen. A Jeep. Magyarul itthon meg a Jep. Hát, ja, hely. Az a Jep. Hát még minden ilyen. Jep. Jep. Igen. Tehát erre tudok ne haragudjatok, erre ki kell, hogy térjek. Angliában a tollnak van egy olyan neve, hogy Biro, és ez egy régi kifejezés, mint megtudtam, és a hölgy egyszer mondta nekem, hogy a Biro-t adjam már oda, mondom, micsodát, azt hittem, hogy beszélem valamennyire ezt a nyelvet, mondja, hogy a tollat, és kiderült, hogy a régies elnevezése a tollnak a Biro, és nem másért, mint a Bíró János tökéletesítette a golyós tollat. Golyóstól. És a bíró az angolul Biro. Úgyhogy egy kis fun fact, Angliában a Biro az a régies kifejezése a tollnak. Ezt én is tudtam. Megint egy jó magyar szakember híre. Ja, sajnos nem élt tovább, úgyhogy mármint senki nem élt tovább, de a kifejezés nem élt nagyon tovább, mert a fiatalok már nem. Tehát én is csak egy idősebb hölgytől hallottam. Na, de ez volt a fun fact része. Amúgy visszatérve még csak annyi, hogy nem a konnektor miatt problémás, ez inkább az, hogy szerintem sokkal nagyobb szabadságot ad a vezeték, meg a vezeték a munka miatt az, hogy mert ugye azt is tölteni kell, bárhogyan is nézzük, de inkább az, hogy azt bárhova viheted is, tehát nem az van, hogy mit te vágsz valamit, mondjuk egy olyan műszerrel is, akkor ott kell még egy kábelt húzogatnod még mellé, tehát ez egy olyan fokú szabadságot ad mondjuk az űrben is, ami tehát egy nagyon-nagyon fontos dolog. Igen, azért az jó lenne, ha még olyanféle madzagok is mindenhol így hevernének. Ja, képzeld el az ISS-t, tudod, ott minden be van dugva, és tudod. Bontják szét, és így mindenhol. Így húzzák szét a vezetékeket. Az úgy fincsi. Ja. És akkor a Dustbusterrel ott megy körülötte, aminek szintén van egy madzaga. És ilyen Mission Impossible lenne, meg ilyen falak, ami csak konnektor, vagy nem tudom. Igen, takarítás egy hétig, ez külön egy kihívás. Ja. Szóval a porfogó az direkt beköthető a NASA-hoz, de utána nyilván arról volt szó, hogy ez amúgy is szerettek volna erről kezdem. Nem köthető direktben a NASA-hoz, mert nem ők találták fel a vezeték nélküli szerszámokat, erre amúgy is volt úgymond egy igény, és a kialakulásuk során is így alakult, de alapvetően az, hogy a NASA-nak nagyon nagy igénye volt arra, hogy ez a fejlődés meginduljon, ebből a szempontból igencsak előre segítették azt, ahogy említettem, hogy a Black & Deckerrel is volt egy teljesen közös együttműködésük, ez több céggel is úgymond így működött, úgyhogy mondom, a konnektorok ritkák a űrben és a Holdon és a Marson is gondoljuk a legtöbb helyen, de hogy nyilván nem közvetlen miattuk lett például vezeték nélküli fúrószerszám, vagy bármi ilyesmi, de a fejlődésük és az, hogy úgymond megfogalmazódott egy ilyen igény, az nagy részben köthető az Apollo program felé haladási időszakhoz. És akkor elérkeztünk az utolsó dologhoz, amit én említeni terveztem, ezek a víztisztító rendszerek. Nyilván a Földön a víztisztítás az egy igencsak bonyolult folyamat volt abból a szempontból, hogy vagy felforraltuk a vizet, vagy át kellett szűrni egy terjedelmes szűrőhálózaton igazából. Tehát, hogy nem csak, hogy ezek hatalmas dolgok voltak, de nyilván rengetegféle dolgot próbáltunk kiszűrni a vízből, és ez akkor még egyáltalán nem volt egy ennyire bonyolultabb technológiával rendelkező rendszer, viszont annál terjedelmesebb és nagyobb volt. És nyilván egyik sem lehetne
opció a zsúfolt, meg alacsony energiájú űrkapszulában vagy űrkörnyezetben így alapvetően. A NASA inkább egy olyan metódus próbált kitalálni, ami úgy öli a baktériumokat, hogy a vizeket negatív töltésű ezüst atomokkal szorkálja meg és lövi meg. Ez bonyolultabban hangzik, mint ami, de amúgy ez egy eléggé sűrűn alkalmazott dolog, hogy mindenféle atomokkal próbálunk dolgokat megcélozni, és ennek kapcsán valahogy megváltoznak, de hogy ez egy olyan folyamat, amikor ezek a részecskék rárakódnak a baktériumokra, majd kiszűrődnek azonnal a vízből. Tehát, hogy ezt egy kicsit úgy kell elképzelni, mint a micellás dolgokat, ami szintén egy kémiai forradalom alapvetően, ki a sprinklermosó micellás vízre gondolunk, de amúgy alapvetően a mindenféle edénymosó szappanok és micellákat hoznak létre. Ennek ugye annyi a lényege, hogyha már öntöttünk szappantolajba, akkor látjuk ezeknek a buborékoknak a létrejöttét. Ez ugyanaz a logika, hogy igazából összegyűjti egy kémiai folyamat kapcsán, és ugye egy helyre összpontosítja, és emiatt nyilván ennek is ez a lényege, hogy rárakódnak a baktériumokra ezek a részecskék, és utána azonnal sokkal könnyebben szűrhetőek, tehát nem volt szükség már arra, hogy mindenféle szűrőkön, meg felforraljuk, vagy bármi ilyesmi, hanem egy elektronikai víztisztító eszközt hoztak ezzel létre, ami nyilván most már rengetegszer alkalmazott. Tehát a víztisztító rendszereknek nyilván millió fajtája van, úgyhogy nyilván nem arról van szó, hogy csak ezt alkalmazzuk, legalábbis én úgy tudom, de ez egy olyan dolog, amit alkalmazunk mi is azóta. Úgyhogy... Nem elég nagy mennyiségben. Szerintetek megvalósulhat az, hogy itt, mert azért látjuk azt, hogy a világ afelé halad, robog, száguld, hogy a jövő aranya esetleg az ivóvíz lehet, és egyre inkább fogy ez a készlet, és ezért gondolom valamilyen szintű ilyen nagyobb méretbe felskálázott víztisztítás, vízszűrés, esetleg sókivonás. Hát tudom, hogy ezt is már sokan biztosan mondták, és ez egy lerágott csont, de tehát azért nagyon sok víz van a Földön, csak ennek a nagy része nem iható. Tehát, hogy ezt valahogy becsatornázni ebbe a területbe, hogy konkrétan ezt így használják fel, hogy az emberiséget aktívan, mert most is víztisztítunk, de azért nagyon sok olyan ország van, ahol van víz, de még sincs víz, vagy nem tudják megoldani ezt a fajta problémát. Hát előbb-utóbb szerintem mindenképp ölni fogják egymást a vízért az emberek, mert amúgy is mindenért öljük már egymást lassan itt a Földön, szóval előbb-utóbb, hogyha az édes vízkészlet egyre inkább főleg ugye a jégsapkák olvadása miatt szépen belefolyik a sós vízbe, hát az nem túl jó. És hát meg eleve, hogy hol esik mondjuk eső, az is ugye egy édes víznek számít, tehát hogyha mondjuk nem esik sok helyen eső, akkor sokáig ráadásul, akkor ott is akkor elkezdenek egymásért ölni, hogy akkor nekünk van egy kancsóvizet, szóval azért mondom, hogy ebből komoly viták lehetnek, és a víztisztítás pedig pont ezért lesz még drágább, mert akinek esetleg van ilyen berendezés, az mindent meg fog tenni, még többet sajtoljon ki abból, akinek nincs ilyenje. Van Mad Max igen. Vizionálsz. Hát sajnos nem túl jó kilátások vannak, mert hát ezt is magunknak köszönhetjük, de hát ilyen az ember. Eszti? Nyilván amúgy rengeteg olyan szociológiai kutatás van, amik például arra húzódnak fel, hogy a valóságos harmadik világháború az amúgy pont a vízért fog szólni. Nyilván már csak arra is gondolunk, és amúgy elrettentő, vagy legalábbis szerintem rémisztő videókat lehet találni az interneten manapság erről, hogy esetlegesen nem annyira fejlődött vagy elmaradott kultúrákban a víz értéke milyen, és hogy mit jelent az ő szociális paradigmájukban, vagy bármiben ugye a víz és a tiszta víz. De hát reméljük, hogy az ember időben egy kicsit cselekszik egy pozitívabb irányban. Legalábbis én próbálok erre koncentrálni. Meglátjuk. És neked mi a véleményed, Szabi? Akkor visszakérdezünk. De alapvetően én úgy gondolom, hogy technológiailag ez abszolút megoldható lenne. Itt inkább csak a kérdés az, hogy ezt szeretnék-e megoldani. A technológia biztos, hogy már most rendelkezésre állna, energiakérdése lesz az egész. Tehát, hogy ezt hogy fogják finanszírozni energia szempontjából, tehát, hogy ez napelem, vagy... Tehát, de a világ alapvetően energia
éhségben szenved már most is, ez egyre inkább csak nőni fog, és egy energiakrízis is van, mert az eddigi energiatermelésünk az már, tehát látjuk, hogy nagyon szennyezi úgymond a földet, viszont vissza sem akarunk nagyon menni az atomenergia felé, vagy legalábbis az atomenergia felé, ahogy eddig ismerjük a makasadásos atomenergia felé, de mégis muszáj vagyunk, és hát valamit előre kell lépni. Viszont onnantól kezdve, a Falloutot mindenkinek ajánlom egyébként az Amazonon, de onnantól kezdve, hogyha megoldódna egyfajta energiatermelés, egy hidegfúziós, vagy bármilyen, tök mindegy, azzal azért óriási lépést tehetnénk afelé, hogy ezek a kiszolgáltatott országok jobban tudjanak védekezni például a szárazság ellen, vagy pedig a vízhiány ellen. Nem tudom. Valahol szeretném, én próbálok valamilyen szinten optimista lenni, hogy a technológia mindenképpen el fogja hozni a fejlődést a jövőben. Ennyi, kész, menjünk haza, ennyi volt, ne vicceljetek rá. Átgondoltam, hogy miket mondtatok, igen. Meglátom minden kamu. Igen, nem ja, igen, azt még gyorsan megírtam. Hát ez nem, azért az, hogy minden, semmi, tehát az energiaéhség és kamu, meg a vízkészlet is kamu, szerintem nem. Tehát azért ennyire nem kell mindent tagadni szerintem, de ez az én véleményem. Hát én sem vagyok igen, itt. látom a kontextust, igen. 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 Hát, ja, tehát azt látjuk, ja igen, arra akartam kitérni még, egy nagyon érdekes, voltunk egy előadáson, és láttunk például egy olyan találmányt, ami viszont az űrállomáson, vagy a jövő űrállomásain köthet ki. Tehát, hogy ez oda-vissza működik, hogy nem csak ugye az űrutazásnak köszönhetünk, hanem az űrutazás léte miatt születnek olyan találmányok, amit itt a Földön használnak, és olyan alkalmazás lesz, ami viszont az űrben is egy nagyon érdekes dolog, mégpedig ez mindenkin volt biztos ilyen stimuláló öv, ami elektromos árammal összehúzza az izmaidat, és akkor ezzel, tehát ülve mozogsz alapvetően, nem? Nem? Minden nap ezt használom. Ja, igen? Ja, jó, ez úgy néz. Hirtelen azt hittem, hogy életedben nem hallottál még róla. De hallottam róla, de azért az túlzás szerintem, hogy mind próbáltuk már. Mert én próbáltam, és hát körülbelül, amikor az ember beszél, és akkor körülbelül így, és akkor meg ahogy így összehúzza az izmaidat, hogy körülbelül úgy érzed magad, mint a képes szül. És egy ilyen ruhát próbálnak kifejleszteni, ami az egész testedre felvehető, és ezzel egy 15-20 perces mozgással akár kiváltható az a 2-3 órás mozgás, amit a nemzetközi űrállomáson nekik azzal kell tölteni is. Tehát azzal, hogy ugye fitten tartsák magukat, és azért marhára nem mindegy, hogy a nemzetközi űrállomáson mennyi időt kell mondjuk az egészséged megőrzésére tölteni, és ergo azt az időt esetleg mondjuk kutatásokra is eltölthetnéd. És azért nem mindegy, hogy a 2-3 órát kiváltod egy fél órás mozgással mondjuk. Tehát azt akartam mondani, hogy ez oda-vissza is működik már, és gondolom, hogy ez egy ilyen öngerjesztő folyamat lehet a végén, hogy ugye létezik az űrkutatás, űrutazás, vagyunk az űrbe, és akkor ez oda-vissza generálja úgymond az emberek gondolatait, és akkor ez egy ilyen tök jó dolog lehet. Igen, hát végül is tényleg az, hogy megint csak a hosszú távú űrutazásra lehet gondolni, hogy az úgy serkentheti az itteni feltalálókat, hogy konkrétan azért, mert majd egyszer akár évekig tartó űrutazásra lesz majd az emberiség képes, akkor tényleg olyan eszközök, meg olyan felszerelések kellenek, amikkel megkönnyíthetik az mindennapokat. Tehát nem is tudom, hogy hány olyan termék lehet még akár csak a következő, nem tudom, akár ebben az évtizedben, ami majd aztán a holdbázisokhoz majd, vagy a holdbázishoz majd kell, vagy akár a későbbi, nem tudom, csak mondok egy eléggé sci-finek tűnő aszteroida bányászathoz például ilyen eszközök, tehát azért mondom, hogy izgalmas, csak kérdés, hogy technológiailag fel tudjuk-e venni a versenyt igazából magunkkal. Szerintem így csak a magunk ellenségei lehetünk ebből a szempontból, hogy mennyi időt és mennyi pénzt tudunk áldozni erre az egészre, ami aztán előre viheti az emberiséget, mert
Na mindegy, nem fogok megint negatívkodni, de nyilván sokkal több pénzt lehetne költeni ezekre, mint hogy inkább mondjuk egymással háborúzgassunk, de hát ez sajnos ez ilyen, hogy... Az, hogy most mi van, az egy dolog, meg hogy mi lehet a jövőben, az egy más, tehát ez mehet le is, meg fel is, tehát ez nagyon mély repülésbe is kezdhet, de ugyanakkor még nem olvastad hát a 3 az emberiség... problémát. Nem, hogy az emberiség már párszor pofára esett így technológiailag. Még pár nem civilizáció visszaesett, de még nem elég, és félek, hogy lesz egy nagyon nagy arcraesés, ha nem teszünk ellene. Ja. Ha más nem, ugye én itt a végén még ilyen kis betűtípusból darabtam, hogy szerintem azért még nyilvánvalóan rengeteg olyan technikai fejlődés várható, ami ki tudja, hogy jelenik meg a mi életünkben, tehát ugye a Marson lévő oxigén, vagy esetleg ugye a Holdon való fúrás, az, hogy ugye dolgozunk Holdon való 3D nyomtatáson, ugye az ott megtalálható holdregolitból, úgyhogy szerintem nagyon izgalmas dolgok várhatóak, és hát reméljük, hogy ez valamilyen formában nem mindennapi életünket is elősegíti majd. Nem azt mondom, hogy mi holdat fogunk fúrni, bár aztán ki tudja. Ha már más nem, ugye van ez nekem egyik kedvenc ilyen kis fotósorozatom, amit a NASA pár évvel ezelőtt rakott ki, hogy mennyiféle emberre lesz szükségünk majd a Marson való élethez, és azt hiszem az egyik pont egy ilyen farmolós és ilyesmi. Űrfarmolónak menni biztosnak menő lehet, úgyhogy pozitívan álljunk hozzá, és reméljük, hogy ha más nem, akkor ugye a technológiai fejlődésre szerintem teljes mértékben számíthatunk. Egyre több verseny, startup kezdeményezés és minden más köthető ez. Ugye a más nem jelenleg azzal, hogy ennyire nagy érdeklődésben megnyílt a kompetitív űrtechnológia és ugye az űripar, és már nem csak ennyire államokhoz köthető, ezen keresztül ugye egyre többen próbálnak ebben részt venni. Úgyhogy ha más nem, akkor rengeteg dolog lesz még itt feltalálva szerintem. Igen. Érdekes például páran írják, hogy nem páran, egy kommentelő írja, hogy be kellene fedni az egész földet napelemmel. Nem tudom, hogy lehet, hogy csak poénból egyértelmű, de hogy minél többet. Azért gondolom, hogyha ezt is óriási mértékben telepítenénk, annak egy idő után elég komoly hatása lenne, mert ugye azért a fény visszaverő képes, tehát hogy nem szívja magába úgymond tehát a hőháztartását felboríthatná valamilyen szinten a Földnek, ha tényleg óriási mennyiségben elkezdenénk befedni napelemmel. Most így nem tudom, hogy meg fogom találni a pontos nevét, de Vegas-tól nem messze található egy ilyen hatalmas telep, és ott vakító a fény. Tehát, hogy én oda elmentem így megnézni nyilván, hiszen amúgy nagyon érdekes technológiai szempontból, és most próbálom megkeresni, hogy hát a nevére rá tudok keresni, de ez amúgy egy konkrét látványosságnak. Igen, tehát hogy az biztos, hogy napelem is van ott, de alapvetően nem csak erről szól, hanem van egy ilyen, és azt most meg nem mondom, hatalmas izé. Na, igen, tehát hogy a lexikai dolgok azok megint megjelennek, de most próbálom megkeresni. Szerintem megvan. Hogy esetleg ez mikor volt. Mutatom, erre gondolsz? Pillanat. Azt mondja, hogy erre gondolsz? Igen. Aha. Igen. Úgyhogy vannak itt, és mondom, itt a környékén lenni azért az egy nem kicsit vakító élmény, ezt most így szó szerint, és én úgy tudom, hogy nyilván nem is lehet csak úgy ide-oda menni hozzá, hanem alapvetően egy adott területig lehet bemenni, ezt megnézni, de igen, úgy tudom, hogy van ez a középső torony, az talán jobb megfogalmazás, mint az izé, és hogy ennek ez ugye egy ilyen hőmérő talán, és itt ugye jön az, hogy azért én sem emlékszem mindenre, is jó pár éve jártam ott, de én úgy tudom, hogy ez egy ilyen... Ja, jártál itt. Igen, hát amennyire közel lehet jutni, de vakító élmény, és ezt most így nem poén kedvéért mondom így, hanem tényleg az. De ez is például egy nagyon érdekes dolog, ha már erről beszélünk, hogy milyen esetleges következményei lehetnek. Nyilván azért nem akarunk megvakulni. Na, jogos tükrök, jó, hát tükrök és vizet vagy sót melegítenek benne. De ugyanúgy a nap hatásáról van itt szó, tehát hogy nyilván a napelemek is egy szintig visszaverik a fényt. Ez most egy ilyen random fun fact volt, ami eszembe jutott, úgyhogy... Igen.
Igen. Nem készültem a mindenféle leírásával. Mint nagyon sok mindennel én feltételezem, hogyha elég nagy mértékben csinálja az emberiség, azért ott nagyon komoly hatása van, amit nem feltétlenül látunk előre. Megint csak a föld hőháztartása, hogy mennyit raktároz el, mennyit ver vissza, azért itt nagyon keményen felboríthat dolgokat, de megint csak ahhoz óriási mértékben kell alkalmazni. Nem szeretnélek elengedni azelőtt, mielőtt nem beszélünk másnak erről az 1 millió ember átköltöztetés. Emilio, igen, az első művész, akinek benne van a Gázsi a nevében. Nem tudom, miről beszélünk. Tehát, hogy ezért mi a te véleményed erről? Mert hogy tényleg felborzolta a kedélyeket arról, hogy itt 20 éven belül 1 millió ember mennyire komolyan vehető, természetesen mennyire nem, de hogy milyen szerepet látsz bele? Szerintem nagyon jól köthető az egyik múltkori adásunkhoz, ami az, hogy a sci-fiben megálmodott dolgok, azok sokkal messzebb vannak, mint a valóság. És szerintem rengeteg Elon Musk megnyilvánulásról érdemes így gondolkozni. És ezt most ilyen nagyon diplomatikusan próbálom megfogalmazni, de nyilván mindig volt az emberiségnek nagy álmai és nagy céljai. Én ezt ilyen 20 éven belül szinte lehetetlennek találom. Nyilván ez itt ugye, amikor egyszer már volt ilyen, hogy még a Starship 2-nek a halasztásáról beszéltünk erről, itt nem arról van szó, hogy én negatívan állok hozzá. Itt inkább arról van szó, hogy nyilván én egy eléggé reális ember vagyok. Ez nyilván mindenki maga válogatja, hogy ő milyen. Szerintem még egyáltalán nem tartunk itt. Tehát azt már mindannyian tudjuk, hogy az első emberi Mars missziónál nem tartunk, amire úgy készülünk, hogy aki oda megy, az örökké ott lesz. Ugye őket nem tudnánk és nem is tervezzük visszahozni. És mindannyian tudjuk, hogy ez úgymond egy áldozattal járó misszió lesz. Nyilván nem olyan szempontból áldozattal, hogy ahogy eleinte esetleg az állatos űrprojektek mentek, de hogy nyilván ők már nem fognak a földi élethez visszatérni. És még én ezt se látom úgymond belátható távolságon belül. Nyilván itt nagyon fontos az, hogy az egész űrkutatás, űripar most ilyen eszeveszett tempóban javul, de közben már mégsem. Tehát nyilván nagyon nagy a kontraszt között, hogy mi volt 20 évvel ezelőtt, és mi van most, ha már csak azt nézzük, hogy hol tartunk, de akkor utána meg szeretnék mindenkit emlékeztetni arra, hogy a SpaceX hány évvel ezelőtt és honnan indult, és mennyi időbe telt egyáltalán idáig eljutnunk, és nyilván itt nagyon fontos az, hogy nagyon, nagyon fontos szerintem azt belátni, amit az előbb is mondtam, hogy az, hogy végre van ezen a területen verseny, és egyre többen úgymond szabadon foglalkozhatnak ezzel, tehát hogy nem úgy állami fennhatás alá rendelt már csak az űrkutatás, mint ilyen sokáig volt ugye a történelmi szempontok miatt. Uh-huh. Annak megvan a maga ára is, tehát hogy ez egy nagyon drága biznisz, úgymond, tehát hogy én nem ajánlom senkinek, hogy ebbe kezdjen így a hátsó kertjéből alapvetően, mert ez egy olyan dolog, amihez rengeteg pénz kell, és szinte beláthatatlan mennyiségű, és nem csak, hogy rengeteg pénz kell, de rengeteg ember is, aki ezt aktívan fenntartja. Tehát ugye az, hogy most már van, vegyük azt átlag 3 naponta a Falcon kilövés, ez egy hatalmas dolog. De ez sem egy úgymond végtelen ellátású ipar jelenleg abból a szempontból, hogy ez egy idő után el fog fogyni, vagy legalábbis vissza fog redukálódni egy szintig, hogy mennyi ilyen kilövésre lesz igényünk és szükségünk. Azt kell belátni, hogy jelenleg hirtelen kiszolgálunk egy olyan dolgot, amit eddig úgymond soha, vagy legalábbis annyira ritkán, hogy emberek éveket vártak arra, hogy bármi legyen, és amúgy jelenleg is ilyen sokáig kell várni, de hogy nyilván belátható az, hogy ez nem egy állandóan ilyen intenzíven fenntartható dolog jelenleg, legalábbis én nem látom annak. Nyilván fejlődhet úgy a dolog, hogy az lesz. Jelenleg ez még egy ideig fog felfelé menni, aztán nyilván lesz egy lefelé vezető görbe, amikor is redukálódni fog ez. És ezzel nem azt mondom, hogy megint vissza fogunk arra térni, hogy évente 2 kilövés, vagy bármi ilyesmi, hanem csak ez redukálódni fog egy szintig. Tehát én jelenleg nem látom azt, hogy 2-3 évig ezt ilyen, vagy 2-3 naponta ezt is stabilan 15 évig fel lehet tartani. Csak hogy szabadba vágjak, azért nem mindegy, hogy mondjuk terveznek egy évbe mennyi, Dave? Hány műholdat indítanak? Starlink műholdat mondjuk a Falcon 9-el egy évben. Most itt a 30-al beszól, mindegy, sokat. Sokat, hát most ugye 148 indítást terveznek, ha mondjuk abból csak 100
Starlink akkor 2300-at. Tehát nem mindegy, hogy azt a 2300 műholdat, mondjuk, nem tudom, most tényleg csak a hasamra ütök, 6 Starship fogja felvinni, vagy 100 Falcon 9. Tehát azért itt azért egy óriás, tehát hogy nem fog csökkenni, csak a nagyságrend változik. Tehát az a jármű, ami képes felvinni, az nem 100-szor kell, hogy felszálljon meg leszálljon, hanem csak 6-szor. Tehát ez egy óriási nagyságrendbeli növekedés. Meg én nem is azzal a problémát mondani, hogy én ezt lehetetlennek látom, hogy hirtelen még lesznek olyan igények, ami miatt, tehát, hogy mit tudom én, egy újfajta Starlink, ha most már itt a Starlinket példának hoztuk, vagy egy hozzá hasonló dolog, aminek ekkora igényfelülete lesz, de ez jelenleg nem nagyon belátható, legalábbis nincsenek jelenleg olyan beláthatóan közeljövői dolgok, amik ezt tényleg kiszolgálnák, hogy ezt ilyen nagyon diplomatikusan fogalmazzam meg. Én nyilván ebben van az, hogy akit ez érdekel, ezt élvezi, vágyunk arra, hogy ez egy ekkora dübörgő iparnak fönnmaradjon, de szeretném mindenkivel közölni azt a hatalmasan rémisztő hírt, hogy héttel ezelőtt hírt ki az USA-nak a kimutatása, hogy mi a legkevesebb, a legnagyobb munkanélküli bázissal rendelkező diploma, és az Aerospace Engineer, amit én is megszereztem, az jelenleg a második ezen a listán. Úgyhogy az első, az valami, és a harmadik, és a negyedik, és az ötödik, és a hatodik, az mind szépművészeti, és sokkal nagyobb, tágabb dolgok, tehát ugyanak, hogy történelem diploma. Nem véletlenül van ez, tehát, hogy az ipari dolgokban nagyon, ez egy olyan ipar, és ezt be kell látni, aki ilyennel foglalkozik, aminek hatalmas fellendülései, majd hatalmas visszazuhanásai vannak. Legalábbis eddig a pontig ez nagyon stabilan így működött, hogy ez így föl-le, és nem kis mértékekben. Úgyhogy nyilván ez sem véletlenül van. És itt nem arra kell gondolni, hogy hirtelen, nyilván sokkal többen szereznek most már ilyen diplomát például, és akarnak ilyen területen foglalkozni, ami egy nagyon jó dolog. De még mindig megtalálhatóak ezek a nagy változások. Az, hogy például 1 évvel ezelőtt, talán 2-vel, de szerintem 2 még nincs, vásárolta meg az Aerojetet az L3 Harris, és egy év nem telt el, és már is újra túl akar rajta adni. Ez nem véletlenül van. És nyilván ezek a dolgok nagyon erősen befolyásolják azt, hogy ezeknek az egész ilyen iparnak mi a jövője, úgyhogy én azt még nem látom, hogy 20 éven belül 1 millió embert a Marsra viszünk. Már csak azért is, mert szerintem nincs annyi olyan ember, és legalábbis nyilván biztos nagyon nagy azoknak a tábora, akiket erre ilyen gyorsan úgymond rá lehetne venni, de szerintem 1 millió nincsen. Nyilván ennek sokkal más hátterei is vannak, és nyilván rengetegen vágynak oda, meg az abból a majdnem 8 milliárdból. Vagy már 8 milliárdból. De szerintem az 1 millió az egy... Nem lesz. Nem. Szerintem az 1 millió meg lesz, csak hogy mivel visszük oda, az inkább... Hát meg az ilyenek is nyilván, meg az, hogy az ottani élethez kialakítandó ökoszisztémák még nem nagyon léteznek. Tehát arról is beszélhetünk, hogy még nem nagyon tartunk nagyon nagy ötleteken, és jelenleg sok kidolgozáson kívül nagyon sem arra, hogy egy űrben lévő benzinállomásunk legyen. Még nem létezik. Úgyhogy nyilván de meg még mindig fog. nem... Pár év múlva fog, de hogy Marsra meg nem nyilván megyünk pár év múlva még. Tény. Én ezzel tényleg csak annyit próbálok mondani, hogy tök jó lenne, ha így lenne, és ennyire stabilan, gyorsan fejlődnének a dolgok. Szerintem még túl sok minden félre fog menni, ami ez a szokásos, ami a SLS programmal is volt, hogy hát akkor még egy év, és akkor az Artemis program is kicsit eltoltuk. És nyilván ezek így összeadódnak. Igen. Tehát hogy szerintem itt csak azt kell belátni, hogy ezek talán nem lehetetlen célok, de nyilván nem azok, de szerintem a 20 év az még egy kicsit erős gondolat. Erről lehet egy külön adást csinálni, mert lassan amúgy is egy másik adásba kezdünk így az előző téma után, de amúgy tényleg érdekes így a különböző nézőpontokat megismerni, szóval szerintem azért tehát össze lehet szegvélyezni a kettőt, mert hogyha az űrutazás, ez az adás arról szólt, hogy az űrutazás, űrkutatás alapvetően milyen szinten csapódik le a földi élet és az emberiség hétköznapjaiban, akkor azért ahhoz nem kell óriási képzelőerő, hogyha elkezdjük azokat a technológiákat megvalósítani, ami akár a Holdon, akár a Marson élethez szükséges létfenntartó rendszerek, növénytermesztés, állattermesztés, ha egyáltalán lesz ilyen, bármi, ami az életet lehetővé teszi, annak azért nagyon komoly előnyei lesznek a Földön is.
Mert ugye például páran kiemelik azt, hogy nincsen B-terv, és hogy a földre kellene fókuszálni. Hát könyörgöm. Tehát pontosan ez történik a NASA által és az egyéb űripari szereplők által felfedezett technológiákkal. Hát itt van most ez az adás is, legyen itt mindenkinek okulásul, hogy pontosan ez történik. Tehát az életünk jobban válik azáltal, hogy van űrutazás, űrkutatás. Abba kellene hagyni, lejjebb kéne tekerni? Nem. Inkább felfelé kellene csavarni a potmétert, pontosan minél többet beleinvestálni abba, hogy olyan dolgokat fedezzünk fel az úton, amit eddig nem fedeztünk fel. Volt egy nagyon régi kísérlet, majd a neveket mindjárt megírják a chatbe, egy úriember több száz éve, pár száz éve, másfél száz éve, szépen egy párelegyet össze öntögetett, beletett egy kis fénypálcát, és akkor az elkezdett körbe menni. Akkor ő tudta, hogy feltalálta az elektromos áramot is, hogy mekkora forradalom elé fogja állítani az emberiséget? Nem, teljesen véletlenül jött rá, csak azért, mert kísérletezett. Úgyhogy sokan elfelejtik azt, hogy egy kísérletező faj vagyunk, és az én ajánlatom pedig az, hogy nem kell a Elon Musk szavait szó szerint értelmezni. Tehát nem 1 millió ember lesz, és nem 20 év múlva. Ha 20 év múlva, akkor maximum pár ezer, meg majd egyszer. A célkitűzés a cél, a lényeg, pontosan ez az inspiráció. Igen, itt inkább az ember a Marsra, tehát ez... Igen. Az 1 milliót az vetjük ki az egyenletből, ember a Marsra, és nem 20 év alatt, hanem mit tudom én, 50 év alatt, még az is elég jó szám szerintem. Így van. Emilio zenéljen, az álljen a Marsra. Szerintem nem arról van szó. Inkább az sem, mindegy, csak nem mondtam. Nem arról van szó, hogy negatívak vagyunk, hanem szerintem tényleg ez egy reálisabb hozzáállás, egy kicsit így felezve a számokat. Szerintem így is néha talán túl sokat ígérünk az emberek számára, hogy mit fog megadni az űrkutatás, vagy mi fog megtörténni ekkor és akkor, és túl sokan csalódnak, meg akadnak ki, amiatt, hogy ahogy mondtátok, ez egy kísérletezős dolog. Tehát, és talán ez tényleg így a Starship program is egyébként keresztül aki látszik, hogy a legjobban akkor működik, ez minél több pénzünk és lehetőségünk van arra, hogy tényleg csak menjen és meglássuk, mi lesz szempontból kategorizáljunk. Amit meg Elon Muskra én mondanék, és ez előre kérem, hogy ne együnk meg engem reggelire. A chat már kezdi, hogy na akkor gyere, mondjad. Minden szabadra vigyázzál, mert itt vannak nagyon Elon fanok, úgyhogy... Elon Musk alapvetően, és azt most amellett, hogy emellett mi más, én nem azt mondom, hogy ő csak ez, de alapvetően ő egy bizniszember, aki marketinggel foglalkozik, és figyelmet próbál vonni a projektjeire, mint azzal, az egy marketing dolog, hogy megfogok egy téglát, és neki akarom hajítani az autómnak. Ez egy figyelemfelkeltési dolog. Ő egy businessman, aki ezzel foglalkozik a SpaceX és a Tesla és minden más szempontjából. Ez azon kívül áll, hogy ő ezen kívül amúgy mihez ért, mihez nem ért, de alapvetően be kell látni azt, hogy az elmúlt akár 20 évben főként ezzel foglalkozik. Úgyhogy kicsit másképp skálázzuk azt, hogy mit mond valaki, aki egy bizniszt próbál fenntartani, és minél több pénzt belerakni, meg az, hogy mondjuk egy szakértő, akinek ebben nincsenek, és én ezzel nem azt mondom, hogy én vagyok szakértő, egyáltalán nem, csak hogy alapvetően egy szakértő mondjuk esetleg mit mondana, aki ezen a területen dolgozik 40-50 éve. És szerintem itt egyáltalán nem arról van szó, hogy valakinek jobban igaza van, mint a másiknak, csak más szempontból másképp kommunikálnak, másképp közvetítik a dolgokat, és az emberek imádnak néha végletekben beszélni, ez egy kedvelt dolgunk, én is teszek ilyet. Emberek vagyunk. Hát igen, azért Musknál azért tegyük azt hozzá, hogy nem is Musk, hanem hogyha célt ebben a világban, egy kapitalista világban, ha el szeretnél érni valamilyen célt, ahhoz pénz kell, és ezt nagyon sokan elfelejtik. Mondjuk egy kutató, aki mondjuk egy NASA projektben dolgozik, az nem igazán van benne a financiális oldalában, hanem ő abszolút arra fókuszál, hogy egy bizonyos dolgot kifejlesszen, és az megtörténjen. Ezért ez egy teljesen új dolog, amit látunk, ez a Musk jelenség. Na mindegy, ez mindenképpen tovább fogja megosztani az embereket, az emberiséget, mindenképpen sokan, én nem szeretem, amikor végletekben gondolkodnak, akik a messiást látják, az sem jó, és akik pedig az antikrisztust, az sem feltétlenül a megfelelő hozzáállás.
Szerintem nagyon szépen köszönjük, Eszti, hogy ismét ellátogattál hozzánk. Nagyon izgalmas adás volt, reméljük, hogy sok embert stimuláltunk a sok-sok információval, a sok-sok felfedezéssel. Űrkutatás jó, értem? Úgyhogy mindenképpen nézzétek az előző adásokat is, mert Esztivel nem ez volt az első ilyen huncugság, amit itt elkövettünk az éterben. Beszélgettünk itt már nagyon sok érdekes dologról, nézzétek vissza az előző adásokat, ezt itt nagyon szépen köszönjük tényleg, reméljük, hogy jól érezted magad. Nagyon köszönöm szépen, és még csak azt írta valaki, hogy tudja, hogy hol lakom, úgyhogy szerintem még minden rendben van. Ami úgyhogy sokáig lesz már ott, de nem baj. Igen, titokba kell tartani? Igen, nem mondtam semmit. Igen. Úgyhogy költözel el úgyis Philadelphiából, úgyhogy teljesen mindegy. Igen. Jó, oké. Még egyszer. Akkor holnapot még megbeszéljük. Nagyon szépen megbeszéljük. Igen. Így van, a háttérben még megbeszéljük. Mi mindenképpen jövünk a World Legion, ugye? World Legion 1. Worldview Legion 1-2. Worldview Legion, az. Azt tudtam, hogy át kellett volna neked adjam. Holnap egy Falcon 9 indítással várunk benneteket. Este 8 órakor kezdődik az élő adásunk. Nagyon érdekes, mert RTL-es küldetés, tehát szárazföldi landolás, visszatér az első fokozat. A Vandenberg űrhaderőbázisról történik ez az indítás, és természetesen mindig ez egy különleges dolog, amikor látunk, közvetítettünk élőben egy rakéta landolást, mert hiába tegnap teljesítette a 300. landolását, ami nagyon combos dolog, de azért még mindig azt kell, hogy mondjam, hogy ez egy olyan dolog, amit még mindig szok az ember, meg kell, hogy szoknia, ezt így a végére nyelvtanilag brillírozok, tehát ezt nem lehet megszokni. Szerintem menjünk is, mielőtt még nagyobb gödröt ások magamnak. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk, várunk mindenkit vissza, iratkozzatok fel a csatornára, lájkoljatok, és ha lehet, akkor támogassátok a kis kultúrmissziónkat. Holnap várunk benneteket. Jó Bocsánat. Egy támogatás, illetve egy üzenet van, úgy látom, a többit azt már beolvastuk. Szürke írta még, aki 30 hónapja tag Geostats pályán, wow, köszönjük, hogy először is gratulálok Esztinek a második diplomához, másrészt meg tudok főzni és magasra ugrani is. Enyhe célzás, gondold át, Eszti. Ennyi. Oké. Hagyjuk ezt annyiban. És, de köszönjük egyébként Szirken nagyon jó hozzászólásaidat is, mindenkinek, aki tényleg támogatta ezt a nagyon jó beszélgetést, és még szerintem Vég András felajánlott egy csatorna tagságot. Igen. Úgyhogy még talán ezt még így elmemorizáltam. Szóval jó bellyflopot az ágyba, a tolérő legyen veletek. Hajrá, Team Space, hajrá, Space Junkie. Sziasztok, jó éjszakát! Hello! Sziasztok!